Quid damosa juvat sine causa bella cieri? Tutius est regnis perpete pace frui. Ilos vai eligéje. Toldi szerelme. Elbeszélés. Első ének. Az idő akkoron szép folyással vala. Ilosvai. Visszanéz a magyar, sóhajtva néz vissza, te dicső hajdankor, fényes napjaidra. Szomorú tallóján ősi hírnevének, hely, csak úgy böngész már valamit mesének. Engem is a bánat megviselvén zordul, vigaszért hő lelkem a múltakba fordul, azokkal időzöm, akik másszor voltak, mint az élet megvan, megadják a holtak. Toldi jut eszembe, kiről még ifjonta, játszi elmém, könnyű énekét elmondta. Egyszerű az ének, rajta semmi dísztán, de a szívből fakad, melegen és tisztán. Ó, ha nem a hírért, nem a dicsőségért, nem, hogy a világnak üssek veled cégért, de hogy a dallásban lelkem átifjodnék. Ó, ha még egy olyat énekelni tudnék. Ifjú Lajos király atya trónján üle, urak és leventék szolgáltak körüle, Budán székelt immár az új palotában, mely tündéri fénnyel épült mostanában. Toldi a királynak volt személye mellett, ideje harcjáték, Dáridóban tellett. Pajzsán a csefőt címerül mutatta, 11 nemes viszolgálván alatta. S már lecsöndesült a háborúk moraja, felvirult a béke, mint egy zöld olajfa, már pihent a bajnok maga kénye kedvén, nehezebb időkre erőt gyűjtögetvén. De Lajos kerülte puha párna székét, mert az ő nagy lelke nem hagy neki békét. Elmegyek, fordulok egyet-kettőt, szóla, hiszen én vagyok az ország számadója. Senkinek sem mondá, titkon útra készül, ócska dolmány szerze, s egy ütött kopott szűrt, rossz süveg fejében vállain kötőfék, akkor egy otromba lóra fészkelődék. Lovait kereste, mint szegény kárvallott. Szedte a begyébe, amit látott, hallott. Merre, mi panasz van, mi a népség terhe, hogy tetszik a törvény a szegény emberre. 3 nap bolyonga, 3. nap estenden megállott egy falu végén, hogy pihenjen, gyönyörű mezőt lelt, puha bársony rétet, leszállott a lóról, gondolva, megétett. A nap is lehajtá fejét nyugalomba, piros paplanát szép orcájára vonva. Hát neki, hol vetnek vajon ágyat, hol hál? Szállást kér valamely jó szívű bokornál. Nagy fehér ház volt a falu szélső háza, oda ment itatni, hogy kizabolázza. Nyitva volt a kapu. Azaz nem is nyitva, hanem a sarkából messze kihajítva. A kutyák azonban rátámadtak csúnyán, de a kúton áll egy szép hajadonlány szólott a kutyáknak, azok szót fogadtak, és egyenként morogva hátra sompolyogtak. Akkor mond a király. Szépséges kisasszony, útas ember vagyok, szabad-e itatnom? Felelt a leányzó. Ugyanhogy ne volna szegény ember, hanem hova megyem már ma? Jobb bizony, ha nálunk megpihen kegyelmed. Holnap idejében megint útra kellhet. És a szép szavakhoz nézett is oly szépen, hogy repesett a szív a király mellében. De felelt az útas.
Követem személyét, ilyen úri háznál, nem forogtam én még, másutt is találok valamely szállásra. Úrnak úr, szegénynek szegény illőtársa. Hallá ezt a gazda, és a tornác alól, parancsolva formán, a beszédjébe szól. Igen, hát öcsém, de nem addig van ám az. Ki itt esteledik, bizony, itt is hálaz. Avval hátrainte, és előjött egy szolga. Péter, a lovat kent beköti az olba, te pedig, barátom, gyere a házba vélem, mert nem mégy el innen, engem úgy segéljen. Tetszette magyar szív a fejedelemnek. Nem is a kis házba, a nagy házba mentek. Ott az asztalfőre ülteti vendégét, hasztalan szabódik, nem hágy neki békét. Angyalom, piroskám! A gazda kiszólal. Hoznál egy italbort a fehér kancsóval? Megfogadta a szót, az edét kimosta, s felhozá a jó bort, gyönyörű piroska. Nosza, édes jányom, mutass emberséget, huszolá az apja. Kínáld a vendéget! Ráköszönte a jány, de rögtön kifordul. Tüzes lett a képe, de nem a kis bortul. Még piroska dolgát végezi a konyhán, folyt a szó odabenn, az ital is folyván, mikor pedig a tál asztalra kerül le, mind a hárman helyet foglaltak körüle. Legfelül a király, oldalvást a gazda, szembe a királlyal, legalul, piroska. Hely, ha tudta volna, az útas kilégyen. Vacsorája miatt megölné a szégyen. Pedig volt, amennyi szemnek, szájnak kellett. Szép fejes salát a kövér bárány mellett. Jó lepény túróval, eper és cseresznye, lépes méz a kasból frissiben lemecve, tiszta, mint az arany, illatos, mert rajta kedvesen megérzett a virág zamatja, hozzá a jeles bor, érmelléki fajta, s a szép jány, mosolygó, piros ábrázatja. Mindez a királynak tetszett igen nagyon. Kicsi kéne hozzá, hogy magán kiadjon, úgy kinyillik szíve, oly nehéz volt néki, hogy magát egészen miért nem öntheté ki. Lelkéről a titok, ez a lenge fátyol, mint az árnyék, majd-majd ellebben magától, de meg arra gondol, hát, ha megijednek, miért szakassza végit ennek a jókednek? Ejnye, öcsém! Azt se kérdett kinek hínak, ha hallottad hírét a vén rozgonyinak, szóla most a gazda. Pedig úgy illenék, hogy már most egymásra kancsót üdítenénk. Más egészségeért, a magunk javáért, új barátságunknak állandó voltáért, hazáért, királyért, hanem még egy híja. Becsületes neved, édesatyám fia, válaszolt az útos. Éltesse az Isten a rozgonyi urak, híres urak itten. Gazdagok, vitézek, amint hébe-hóba emlegetni hallám gyermekségem óta. Makkos erdejök nagy, faluik, pusztáik, ménes gulyabeli és sertés marháik, hogy nagy jó uram éppen azok féle, tartsa meg az Isten háza örömére. Ráívék azután, ilyen mesét mondott, melyet ivás közben hirtelen kigondolt. Jaj, bizén, nem igen dicsekszem nevemmel, szegény fiú vagyok, noha nemes ember, nagyon megromlottam, valamely zsiványok három új hámomat üresen hagyának. Ki miatt szántatlan, vetetlen maradtam. Nagy földet bejárék, de rá nem akadtam. Különben Apáti volna lakóhelyem, és mikor otthon vagyok, Csuta György a nevem. Csuta most, de apám azt vítatta holtig, hamis bor az ember nyelve, hogy megoldik.
Azt vítatta, mondom, szegény Jámbor öreg, hogy a nemzetségünk Árpád vérből ered, Jányágon. S neheztelt, hogy nem hitte senki. Lánchortát, nagy uram! Hát ne neves senki, felelt Rozgonyi úr. Mondasz, héj, valamit? Régóta vizsgálom képed vonásait, szemed járásából mindjárt kiláttam azt, hogyha nem vagy is úr, nem vagy bunkó paraszt. Ki tudja? Ki merne hitet mondani rá? Hol fel a talpával a kerék, hol alá. Bocskor a lábám ma sok régi nemesnek. Megjárod bizony, ha még királynak tesznek. Jót nevettek rajta, mint valami tréfán. Mosolygós arcával távozott a szép Jány. Csuta György pedig szólt, már csak így nevezem. Királynak! Engem? Nehezen! De négy szem közt mondva, bizony a mostani királyra is tudnánk sok hibát mondani. Mit? Kiált Rozgonyi. Öcseim, uram, hallja! S rácsapott öklével a kemény asztalra. Nevetett a király. No, édes uram! Hanem szó, ami szó, gyönyörű jágya van. Milyen a járás, a termete, milliom. Csak úgy libeg, lobog, mint egy szál liliom. Ránézett a gazda csak úgy kétkedőleg, hogy minek gondolja tán leánynézőnek. Miután a szemét az nem sütötte le, sóhajtván egy nagyot íszókkal felele. Haj, elkezdi, mondjam, ne mondjam, mi haszna? Minden embernek van baja meg panassza, s én az én bajomat meg nem gyógyíthatom. Nekem ez az egy Jány, örömem, bánatom. Örömem szépsége, örömem jósága, ő lelkemnek lelke, szemem szép világa. Hazám drága kincse, kertem gyöngyvirága. De mégis hiába, hely, mégis hiába. Itt megáll a kissé, szemeit törölvén. Rajtam ugyan bételt új király, új törvény. Most fiágra szóló apáról maradtat, kinek fia nincsen, Jányára nem hagyhat. Ez az én keservem, ez az én bánatom. Renyhe fog civódni sok szép birtokomon, idegen rokonság, kinek életemben egy pohár borát, egy jó szavát nem vettem. Neki szomorkodott rajta egy kicsinség, szomorúbb is volna, hogyha rá nem innék, és ha nem biztatná, akivel beszélget, jó tanácsot adván, és jó reménységet. De Lajos elkezdi, gondolkozás után. Volt-e már e véget, nagy jó uram, Budán? Fejét rázta, hogy nem. Igazán nem is volt. Azt se tudta, hogy miért kérdi Lajos e szót, hogy pedig a király mind gondolkozott el, s mire céloz ilyen kérdőfelelettel, megmondom, ez alatt esze Budániára, hű emlékezetben deréktoldiára, mint aranyvetéllő gondolatja jött, ment, Toldiról meg vissza Piroskára röppent, őket aranyszállal szőtte, fonta össze, s a lelke mosolygott. Milyen nagy pár lesz-e? No hát, mondom ismét, fogadja tanácsom, menjen a királyhoz, kérje meg, alásson, uram fejedelmem, én ez meg ez vagyok. Felségethez ebben meg ebben fáradok. Nevezet szerint, hogy van nekem egy Jányom, de fiam nincs, kire a birtokom szálljon. Tegye azt felséged, mintha fiú volna. Írja örökségem kedves leányomra. De mivel a király még fiatal szintén, nem hiszem idősebb egy nappal is, mint én,
Tornabajvívásnak hallom kedvelője. Mondok egy okos szót, kettő lesz belőle. Kérőjét, nagy uram, ne csak ingyen kérje. Harci játékot tart, módja van, ígérje. És hogy szép piroskát a győzőnek adja. Így aztán, remélem, lesz is fogalatja. Megörült a gazda. Helybe áldott szó ez. Hogy ne tenném meg, ha tudnám, hogy való lesz. Be nem válogatnék gazdag vőlegénybe. Lenne itt elég, mit aprítni a tébe. Öcsém, öcsém, akkor én csak embert néznék. Nem kéne egyéb, mint személyes vitézség. Ki mindet legyőzné vitézi játékon, annak adnám díjul. Kedves ajándékom. Ragyogott a szeme, az orcája égett, mintha így biztatta volna a vendéget. No, fiú, ha tetszik a rozgonyi jánya, állj elő, mutasd meg, hogy te sem vagy gyáva. Pedig annak más volt, lám, mondom, eszében. Tündökölt már szíve boldog szerelmében. De mint földön a nap tükröz új napokat, úgy óhajt a boldog látni boldogokat. Még egy jó darabig fennbeszéltek erről, azután egyébről, azután mindenről, azután késő lett, a király is bágyadt, és megveté piroska a drága szép ágyat. Apjának, magának ott, az első házban, vendégnek külön, a venyíló szobában, cifrát, mennyezetest, négy oszlopon állót, két felé hajtván a sejmes szúnyoghálót. Mielőtt azonban a dagadó párnák a király szemeit nyugalomra zárnák, mielőtt az ágyban feküdnék, mely tiszta színével, szagával édesdeden hívta. Pergamen levelet vőn ki tarsójából, megírá, pecsétet is nyomat rá hátul. Kis gyűrű pecsétet egy darab viaszra, de azért csak annyi volt annak a haszna, mert midőn a király hajnal hasadtával föl kell, hogy számot vessen a gazdával, nehéz számadás volt, nehezen lett vége. Telhetetlen volt a gazda szívessége. Mikor elbúcsúzott kétszer, háromszor is, és utána néztek, míg elült a por is, vánkos alatt a jány, ezt az írást lelvén olvasá, de a szó fennakadt a nyelvén. Rozgonyi piroska, rozgonyi pályánya, fiú gyanánt lészen apja vagyonába, egyetlen örökös, ura mindenének, dísze fenntartója a rozgonyi névnek, harci játékot tart piros pünkös napján, s ki legbajnokabb lesz, azé legyen a jány. Mert ezt így helyesnek, jónak, így találja Lajos Magyarország mostani királya. Ki legbajnokabb lesz, hogy e szóhoz ére, meghajnallott arcán szép piroska vére, szeget ütött a szó, nem mondom fejébe, nyilalló örömmel szíve közepébe. Szűk lett neki a ház, alacsony padlása, ki a szabadba, hogy az eget lássa. Virágít a kertben, locsolnia meg kell, apja váltig mondja, harmatos a reggel. Virágai mellett, mit neki virágok, elsuhan, ellebben, le sem is néz rájuk. Végig a nagy kerten, a gyümölcsös lankán, le a Tisza partra cél nélkül bolyongván. Akkor vált meg a nap csókkal a mezőtől. Akkor ébredt a víz szerelme tüzétől. Közepette széles, fényes égnek, habnak, látszott a nagy puszta, keskeny, zöld szalagnak. Megállítá a jányt vízi képe másra. Tágult a szabadban szíve szorulása. Könny ered szeméből, s a ragyogó cseppek
testvér harmad gyöngyök közzé elegyedtek. Nagy lélegzetet vőn, könnyült szíve azzal, teleszívta keblét fűszeres tavasszal, gilice búgása hallatszott megette, s enyelgését párja édesen nevette. Hallgatván madárra, nézve tűnőhabra, mind csak egyre gondolt. A legbajnokabbra. Egyszer látta Toldit. Nagy vitézi tornán. Azóta felejti hosszú idők sorján. Pillanatra látta, évekig felette, de a sok felejtést mind hiába tette, mert csak a reménynek egy sugára kellett, s az egyszer látott kép újra eleven lett. Ott lebeg előtte vízben, égen, napban, bármi tárgyra néz is, Toldi képe abban. Még szemét behunyva is foly az igézet, mintha ki valamit erősen megnézett. Ó, szív, édes álma, ha nem álom volnál. Perc, rövid múló perc, soha el nem múlnál. Rózsa, mindig nyílnál, el sem is virulnál. Szerelem, szerelem, jaj, beáldott volnál. De a legszebb rózsa mellett is van tüske. Fog-e vinni értem, gondolá, a büszke, az kért a jányok hiába epednek, az kért a jány szív hiába reped meg. Minden szem kíséri, mint virág a napot, de ő a virág közt csak lovával tapod, vagy mint nap az égen a napraforgókkal egy csöppet se gondol szegény leányzókkal. Fölösleges volna hosszan elbeszélnem, mennyit töprengettek azon a levélen is, de hát még az íróján, és mennyi mindent gondolt a szép eladójány. A pünkösd azonban már nem valatávol, elmúlt egy-egy nap Isten jó voltából. Nehezen is várták, készültek is nagyon, majd meglátjuk. De most egy kicsit elhagyom. Második ének. Jeles öklelések akkor ott levének, Ilosvai. Futott a sebes hír, elfutott Iziben. Mi akar most lenni odalent Kesziben? Fényes hadijáték, melynek neve Torna. Forr oda a népség, mert hogy ne is forna. Mindjárt zajosabb lett az öreg sasfészek, ünnepszombatjára gyűlnek a vitézek, víni a szép. Toldi pedig, mondom, Budán lévén lakos, király udvarában vala mindennapos, sokszor is felhoztat réfa közt a király. No, fiam, Miklós, hát, hogy lesz Rozgonyinál? Gazdag a jány, szép is, nem hiába való, éppen hozzád illő, éppen neked való. Fejét rázta Miklós, mintha talán a szót ki akarná rázni a füléből, s nem szólt. De mikor Pajtási az előszobában faggatják, nemigen válogat szavában. Mit nekem asszony, és különc egy falka, hogy utánam ríjon, mint az ajtó sarka. Mindig valahányszor az ajtót behúzom, mindig valahányszor a lábom kihúzom. Megleszek így is, ha ma itt, holnap ott. Kedvesebb nekem a nőtelen állapot. Ez dörmögte Miklós, ez az ő nótája. Ha nagyon zaklatják, hitet is mond rája. Özvegy édesanyja pedig mennyit kérte? Csuda, hogy ez egyet meg nem teszi érte. Fiam, édes fiam, miért nem házasodol? Elkapott a világ, hidd meg, elkárhozol. Így intély az anyja százszor is azelőtt, de csak hallgatással vőn a bajnok erőt. Egyszer ugyan
közel járt már, így mesélik a házasodáshoz. Benne is volt félig. Megszerette a jányt, nyomba meg is kérte, azt hívé, a lelkét odaadná érte. Már az esküvőre nem hiányzott semmi, csak szép nagy szakállát kellene még levenni. Úgy szokták a nősök. Toldi le nem vágta. Megmaradt a szakál, és elmaradt a mátka. Nos, hogy elközelge piros pünkös napja, gondját a király is letevé egy napra, hiszen olykor-olykor tán az is pihenhet, ki maga vesződik milliomok helyett. Testőrző hadából kiszemelt néhányat, Toldi szabadkoznék, de nincsen bocsánat. Úgy se víj a jányért, mindegy, nincs kegyelem, mondta Lajos. El fogsz jönni velem. Lóra ül még egyszer, s keszi be lemégyen az öregnemeshez, gondolá, nem szégyen, mert a népekedvét úgy szerette nézni, mint az apja játszó gyermekeit nézi. Addig-addig nézi, hogy közéjük vegyül. De azért kilátszik az apróság közül. Úgy tett Lajos éppen. Játszott is, ivott is, de azért nagyobb volt. Király volt ő ott is. Rozgonyi lakása nem valami fényes, de akkor időben nem is volt szegényes. Nem gyalázta vályog erős téglafalát, sok henyekő támaszt terhelte oldalát, de bizony szűk lett az ilyes alkalomra. Néhány szoba van csak, a többie kamra. Gabonás, szalonnás, pince, raktár, magtár. A nagy hasúháznak minden része csak tár. De a szíves gazda tudta módját, sorját, hogy a becsületi ne szenvedjen csorbát, és azt ne mondja a ház minden érkezőnek, kívül tágasabb lesz a vendégi őnek. Cifra sok nagy sátort veretett a gyöpre. Szőnyeggel bevonva, deszkára, cölöpre, telt is a költsége, hogy nem is sajnálta. Érdemes vendégit kész tanyára várta. Itt fogadá mostan királyi vendégét, legszebb sátorába hívta ő felségét. Alig leli helyét szolgálja, köszönti, csak hogy a lelkét már elébe nem önti. De Lajos így szóla. Sem étel, sem ital, nincs helyén, barátom. Hagyján a viadal! Még Isten házába nem megyünk mindnyájon, hogy az Úr szent lelke ma reánk is szálljon. Így szép szavak után maga mindjárt kele, és megindult gyalog. Az urak is vele. Urak, asszonyságok, deliszüzek sorral, gyöngyös pártáikon lebegő fátyollal. Sokan beszorultak, amennyin befértek. De bizony, kívül is maradt ám temérdek, templom helyett a mennykéklő bolt az atya, buzgó éneklések, messzi hangoztatja. Vége szakadván az Isten tiszteletnek, hamar a játékot kezdeni sietnek. Falatoz az éhes. A levente készül, aki szép jányt óhajt, diadalmi részül. Zeng a zeneszerszám, tárogató jajgat, fütyülő sípokhoz nagy tülök kurjongat. Ropog az apró doba, tábori böffen, mint a bölömbikák egy nádasba, többen. Nyerít a harcimén. Alig leli helyét. Előre szegzi mind hegyes dárda fülét, nyihok, kapál, rúg, vág, Toldi paripája. Ha most el nem szakad, jó erős a pányva? Maga Miklós jár kell, bosszankodva szörnyen, minek is jött ide? Azért, hogy pihenjen? Hogy leüljön félre valami ebzugba, s onnan bámészkodjék, keze összedugva? Kérdezi Tarlőrinc sátori pajtása. 11 nemesnek Toldi alatt társa. Mi bajod, Levente, hogy oly nagyokat lépsz? Semmi, felel Miklós. Bolondság az egész. Azt gondoltam, hát ha megcserélnék veled, fölvenném sisakot, páncélot, fegyvered, termetünk hasonló, mind lovon, mind gyalog. Úgy, de mond a Lőrinc, az én kezem balog,
Felel arra Miklós. No, azt vettem észre. Én se vívok jobbra, hanem csak bal kézre. Bízd rám! Az alatt te bújj el, és légy veszteg. Rá is bízta Lőrinc, ebbe megegyeztek. Odakint azonban nyizsög a tengernép, víni a leányért számos ifjú fellép, Butkai Lórántfi, Kompolti, Pohárnok, s többen a sorompó gémi előtt várnak. Képzeljen valaki, mintha álmodná most tarka sátorokból egy tündéri várost, fövénytől aranyló piacot középen, festett új korláttal bekerítve szépen. Körül a sok színben szűzek asszonyságok, mint ablak közt nyíló szebbnél szebb virágok. Hely! A fiatalság föl-föl nézett ájra, mint piros almáért gyermek a nagyfára. Majd az igaz látók a sorompó felett egy magasabb polcon foglalának helyet, fölnyitá a gémfát a tanult bajmester, futkos ide-oda, látszik, hogy nem restel, régi szertartásból, a fövenyed bottal turkálja, ha nincs-e tőr vagy hurokottan. Hirdeti, hogy nincsen. Igazán megy a sor. Most kürtjébe fuval, és kiált háromszor. Vitézek, daliák! A sorompó nyitva. Nevezetes harci játék leszen itt ma, királyi pecséttel, a szép piroskáért. Rozgonyi uramnak kedves egyiányáért. Erre minden bajnok ki magát jelenti zárt sisakkal, némán a királyt köszönti, néma főhajtással, míg a tornabírák lobogója színét, szímerét beírják. Toldi a Tarlőrinc színeiben áll ki. Zöld-fehér bágyat szín. Tudja ott akárki. Címerén Tarvarjút visel ősi vérte. Sokszor lekárogták cimborái érte. De most Toldi Miklós vette maga mellé, s Lőrincet azóta csúfolni kimerné. Tetszett a lovagnak, hogy amaszt ne bántsák. Így fonódott köztük, és ilyen barátság. Nagy legény volt Lőrinc, vete nagy árnyékot, társai csúfságból el is nevezték ott, majd hűvös tartónak, majd meg lágymosónak. Látszott minden csontja puha porcogónak. Ezért csak azon volt, hogy alázatosan Toldi kegyelmébe valahogy bejusson, s mellőle csaholjon a többire bátran, mint kis ebb, ha érzi, hogy ő nem gazdátlan. Hogy törének láncsát a szép piroskáért? Mondja el, kik, hányan, aki jobban ráér. Én nekem ezúttal Toldira van gondom, akivel ő megvitt, azokat elmondom. Butkai az első, bátor apos vére. Mosolyog a Lőrinc varjú címerére. Őneki sárkányfog van pajzsán három, s farkharapó kígyó fekete határon. Toldi magát előbb teszi ügyetlennek, lova csetlik, botlik, mikor összemennek, bal keze a nagy fát tartani sem tudja, mint valamely kútgém, imbolyog a rúdja. Vágtat amaz, vágtat, megeresztve fékét, Toldinak erősen szegzi rúdja végét, Toldi meg a vállán egy különös trándít. Nevetik Lőrincet, mint az igazándit. Nincs írva se festve párja lovak könyvem, ahogy ez ütést ő kikerülte könnyen. Nehezét egyszer s mint nagy emelőfának, lába közé ejtve Butkai lovának. Inamatban a ló megállani sem tud, míg szügyben nem éri a nagy esetlen rúd. Akkor olyat zökken rohanó terhével, hogy urát tarkóján átalveti fővel. Baj ugyan nem történt. Szerencse, szerencse! Maga sem gondolta, hogy így leteremtse. Van kacagás, van taps. Rajta, ne félj, Lőrinc! Hull a dicsőség rá, hogy na, uram, őrizz! Nem is igen fél már,
ül már feszesebben. Észre lehet venni, hogy nő a nyeregben. Derekát rátartja, egyengeti testét, keveselli még ezt egy bajnok elestét. No, no, Lőrinc, mondta Kompolti Adorján, s kiválik a rendből, előre ugorván. Toldi nem oly hegykén mozdul neki ellent, látszik elég bátor, de vigyáz amellett, rúdját hóna alá feszesen foglalja, markolva erősen rovatékát balja. Célt vele néz, pajzsán köldöke részgombját, s futtat egyenlően beszorítva combját. Össze a két bajnok fele úton rappan, megrendül a miénk ellenfele jobban. Toldi akaratból visszacsuklik Ferdén, Kompolti akarva sem marad a nyergén. Szép viadal volt ez, senki sem mondhatja, helyesli a nézők, mind kicsije nagyja, csendes ugyan csendes, de hibátul mentes. Még az irigység is megvallja, hogy rendes. De rá nagyot ümget Lóránt fia Lóránt. Nem hagyja, fogadja a szép eladólányt. Fölveti, megkapja három eles rúdját, no hiszen most, Lőrinc, no hiszen most mindjárt, vissza szegény száját tekeri a lónak, hátra nevetés közt kullog az ajtónak, de megáll, megfordul, magát neki szánja, s dacolva dorongját, ő is ugyan hányja. Ott idejét várván hangzó jeladásnak tüzeli a két hős bosszúját egymásnak, Lórántfi nagyokat emelít a rúdján, 70. Lőrinc, kipkap hebehúrdján, ugratja, zavarja szegény paripáját, ide-oda rántja, tekergeti száját, nem annyira mégis, hogy urát levesse, csak hogy fura mérgét a nép kinevesse. Mint az, ki haragját ültette nyakára, lódul Sete Lőrinc új viadalára, se látva, se halva az utolsó percig, mikor egymás pajzsát szinte bizony pedzik. Akkor a szálfának oly erőt ád jobbja, hogy messze Lórántfit a fövenyre dobja, föl se tudott kelni, pajzson vitték el. Gyászolta sokáig ezt az esést, kékkel. Lám, könnyen akár királyöhetett volna, micsoda nagy sast rejt eme varjú tolla, de ha talán rájött, valaki se mondta. Támada ellenben, hiú mendemonda, regeszállott régi, némi nemű tarról, ki pokolt megjárta, ének vala arról, neve Lőrinc szintén. Most egy csudát látván, ez az mondják, belebújt a sátán. Arra nem egy páncél babonától döbben, keresztet a hősök hánynak vala többen, suhon a szó súgva, elhiszi sok bátor. Vagy azért nem próbál, nem hiszi, ám bátor. Királynak azonban messze poros útra fénylő szeme vigyáz már jó darabolta, lovas csapat ottan közelít, s a játszó szellőbe köszönget a királyi zászló. Hasztalan int Toldi, hogy viadalt kíván. Hasztalan a hírnök, új lovagot híván. Egy kopja se rendül. Lobogó sem lendül. Soha nincs, úgy vélik, e dolog istentül. Toldi ugyan ráér, büszke lován léptet, nézdeli nézőit, a hajadon népet, mintha kertben volna, mind virág közt járna, páncélos dereka nem hajlik utána. Ez alatt piroska rózsaszín sátorban, az értevívókat nézi vala sorban, szemesen fürkészte, köztük van-e Toldi? Szíve szorult, amint elesett Kompolti. Demidőn jobb kézzel bajnoka egy percig odakap rúdjához, neki megösmerszik. Bizonyos, bizonyos. Visszalöké fájt lát. Ó, a vakszerelem mindeneken átlát. Toldi először most, de csak amúgy fennyen, odaveti szemét, el sem vövé könnyen,
s mintha belől a szív szül szapora vádat. Maga sem tudván miért, lelke reáltámadt. Lovag is isakja lobbot vet az arcán. Úgy pirul a bajnok mai tolvaj harcán. Áll, mint ki, sötétben tapogatja célját. Nagy hosszú sóhajtás emeli páncélját. A csapat eközben lám már odaére, oda rúgtat lőkös fiatal vezére, pirosan, izzadtan leseszáll a lóról, rosszat susog a nép, eme hírmondóról, maga elé mindjárt intette királya, bársony könyöklőjén lehajolt hozzája. Szólt valamit lassan, mire Lajos képét láng csapta. Felugrott, s kirúgál székét. Pihenőt egyszer, s mint parancsora, légyen, s visszavonul, benső sátra alá mégyen. Kövesse, mutatván Lőkös Bertalannak, mind az urak, s a nép zavarodva vannak. Mindjárt a sokaság habzó öve tágult. Egy-egy lovag is már tanyahelyre szágult, ki magát üdíti, ki szegény állatját, szorítani szíját, igazítni csatját. Toldi tolongásban hamar útat veszte, s megerett felvágva, kantárt megeresztve, falu mögé fordul, füzes Tisza partján, dagadó habjával délnek alá tartván. Mit tudja, hová fut, hova jut, mi bántja? A semmit keresi, kívánja, hol szem nem találná, hol nem lakik ember, föld, ahol elnyelne, s folyamat a tenger. De megáll, megfordul egy nehány dűlőre, vissza nem oly gyorsan fut, mint előre, sátrok háta mögé kanyarul, s az ólak mentében egy csatlóst odaint a lónak. Maga leszáll, bémegy tanyaőrző tarhoz, ki ugyancsak izzadt e nagy viadalhoz. Bár más törte magát odakün miatta, jobban beleizzadt ő, az Isten adta. Szó nélkül a bajnok, és köszönetlen rányit, lehányja magáról nehezebb gúnyáit, páncélt, sisakot mit, azután ledőle, arccal vágva magát agyaros vadbőrre. Társa nagyot nézett, s fanyalogva kezdi a cepet szupáját földről összeszedni. Nem tudva, ha merje már venni magára, vagy Toldi parancsát türelemmel várja. Lőrinc a lovagot jó ideig leste, megrázkódik olykor zokogó nagy teste, vissza egy-egy nyögés csak nehezen tarta, füleit a vadnak csikorogva marta. Végre felült aztán, odaült a vadkan bőrire, s megszólalt, de nyugodtan, halkan. Csak szava dörgése mélyebb, mint a rendes. Egyéb viselete nem haragos, csendes. Elkezdi. No, Lőrinc, van szép feleséged, de becsüld meg aztán. Javasolom néked. Tudom, a két szemed drága, fiam Lőrinc. De az asszonyt, mondom, jobban ápold, őrizd. Nem tudtam előre, te pedig ráhagytad. Lovagi páncélom szenny érte miattad. Oda bújtam, hol csak búva lehet járnom. Becsüld meg az asszonyt, még egyszer ajánlom. Fogadá is Lőrinc neki, mennyre földre, mi alatt nagy septen hadiruhát ölte, szeplős, veres arcán ravasz öröm játszék, s ment a diadalra, hogy ő ne hibázzék. Hanem én meg Lőköst oda benfeledtem, hadd lássuk urával, mire végzik ketten. Követ vala, most jő egyenest Prágából,
csúfos üzenettel csehkirály császártól. Felségedet, úgymond, követem alásson. Ha nem illőt szólok, ne legyen bántásom. Örömest elnyelném, noha méreg volna, de elő kell adnom, nem tehetek róla. Mentünk, uram, érve Prága jeles várát, üdvözleni Károlyt, csehek új császárát. Szomszédi köszöntés királyi nevedben, béke barátságot vívén üzenetben. Sok-sok idő múlva magához eresztett, én velem előbb is kötelőzni kezdett, dőfösen és fityman. Hát, te gyerek, mondta, követem a szót, nem felségednek mondva. Magad is gyermek vagy, az urad is gyermek. Becsületet sem tud tenni az embernek, nem akar magánál ismerni különbet. Hozzám ilyen úrfit ne bocsásson többet. Azt izenem néki, s annak az anyjának, oda mondott egy szót, megsúgta urának. Eressze fiát már szoknyaszalagjárul, hadd tegye a tisztjét, ami reáhárul. Maga személyében ide jöjjön hozzám, jó Magyarországnak adaját meghozván. 11 királyok hódolt fejedelmek ide gyűlnek hozzám. Ő is jelenjen meg. Gúzsba szorult egy in erre Lajos szívén, zúgó füléinek most is alig hívén. Még, amit adórul becstelenül monda, majd megfizet úgyis, nem annyira nyomta, de hogy édesanyját említeni merte, attól keserűvé facsarodott lelke. Részeg csap, sziszegé foga közt, és hármat lépdelve siette végig a nagy sátrat. Jegyzet. Ami ebből a történeti, lásd Szalainál. Az adókövetelés Ilosvai mondája. De megállott mindjárt, csillapodván vére. Derül-e méltóság a viseletére. Jól van, uram Lőkös, teljesítjük tisztünk. Maradjon ez a szó egy ideig köztünk. Azzal pihenésre küldötte követjét, s izené, hogy ott künn a viadalt kezdjék. Maga is nyugodtan megjelenék helyén, senki se gondolná, mi évődik beljén. Volt még azután is viadal akárhány, győzelem és bukti, nagy ütlegek árán, de mivel a hármat egyik sem üté meg, elhagyom. Úgyis már hosszú ez az ének, most a diadalra, a díjadalomra, mind a vitéz ifjak begyülének sorra. Hímes övet, boglárt, azok is mind nyernek, kik az első díjra gondolni sem mernek. Nem jött ide nézni se leány, sem asszony, hogy a leventéknek valamit ne hozzon. Gyöngyös aranymunkát, ön szép kezemívét, s nyerte akárhányszor a Dalia szívét. Ó, te ki vagy lengébb, gyengébb Tavinádnál, csöppel sem erősebb Éva közanyádnál. Ó, asszonyi nem te, becsület e nemnek. Koszorúd mindig volt férfias érdemnek. Piroska szegény ült sok más hajadonnal, bajnoka érkeztét várván bizalommal. Egyszer üget Lőrinc, az a tulajdonló, ugyanaz a fegyver, mindenbe hasonló, de csak egy pillantás. A szerelemé kell. Jaj neki! A szíve ketté hasad ékkel. Sikolt nagyot egyet, valamint a héja, s összveroskat szegény. Lerogy elalélva. Fellocsolák, fűzék társai legottan, nem csoda suttogták ilyen állapotban megkötni az éltét egy idegen társal. Így jár bizony a nő a nagyra vágyással. Szíve baját egy sem tudja Piroskának. Panasza most sincsen halovány ajkának.
édes ölő bűnét kebelébe zárván. Megy az áldozatra. Néma. Kötött bárány. Egy szóba kerülne. Világos azonnal. Tanú is akadna mellette bizonnyal, ki felállna mindjárt, ki a csalást sejti, hanem ő azt a szót soha ki nem ejti. Nem is úgy dajkálták, nem is úgy nevelték. Leányi szemérem leköti a nyelvét, született szemérem, tanult kötelesség. Ó, a leány sorsa, csupa kénytelenség. De ha erőt tudna is venni szemérmén, nem lázad-e lelke mai szörnyű sérvén, hiszen itt volt, megvitt, odadobált súfra, mint egy leszakított virágot az útra. Most ennyi gyalázat ember elé jusson? Kocsi után ő, mely fel nem veszi, fusson? Nem! Bár a halálnál még iszonyúbb jönne, záporeső módra. Megerett a könnye. A hírnök azonban csendesedőt fúval, hirdetik a győztest nagy erős fennszóval, fehér-zöld lobogó álljon elé, mondja, jön is, időt sem vár, hogy háromszor mondja, meghajtá magát a felséges királynak, meg az egész népnek, s viadalbíráknak, sisak ellenzőjét felüté, orcátlan, egy lassú morajnak odanézve bátran. De kiugrat Illés, az öregebb kolta. Élt a gyanúpörrel, már kezdete olta. Odaugrat tűzzel Piroska elébe, öccse Jakab János követik mentébe. Ó, Talmára, kiált az erőtlen nemnek, keserű könnyű értem a két szép szemnek, mely a menyasszony bús arcára legörgött. Megvívunk vele, bár maga volna az ördög. Megszeppene lőrinc halva emeszókat, szaporább szeplővel arca leve hókat. Ide-oda vizslat szeme, mint az ebnek, ha sok erős kuvasz neki esett egynek. De Piroska törlé könnyeit és szóla. Gilicenyögését erőlteti szóra. Köszönöm. Köszönöm. Nincs panaszom semmi. Akarok Tar Lőrinc felesége lenni. Így ebben ez elmúlt. Lőrinc legelébb is elnyerte jutalmát, el a kötelét is. A mátkai gyűrűt nevetlen ujjára. Örven neki a hős, azt hiszi, jól jára. A többi jutalmat is elosztják rendre. Hajlott az öreg dél immár naplementre. Zöld leveles színben terítve sok asztal meg vala mind sávos gyönyörű damasztal. Ott Rozgonyi a nép elejét kínálja. Fejül az asztal főn, magyarok királya. Kinn ökröt az arrend örömére süttet, csapon öreg fordók egri bora lüktet. Illett, hogy a jókedv eleinte készség, de hamar meghozza jó étel, egészség. Majd a tüzes bortól oly kedvre gyúlának, mintha nem is forját ülnék Piroskának. Maga Lajos király, nyájas vala, vidám, minden nap barátság poharát újítván, tréfája Piroskát is készti mosolyra. Szerelmese még jó Csuta Györgybe, mondja. Komolyan szól aztán, semmi sem út rajtam. De nem úgy ütött ki, hogy én akartam. Mindegy. A szerencsét ez is érdemelte. Dicső Károly atyám apródja nevelte. Uraim, kocincsunk örömére mának. Üzenetét hoztam felséges anyámnak, látni Piroskát ő híréből óhajtja, lészen az árvának anyja helyett, anyja. Udvara közé,
Míg nap alatt lesz, kérte, férjhez is ő adja. Kegyesen ígérte. Azután is mindig marad édes jánya. Éljen az ifjú pár! Billi komotrája. Éljen! Riad a szó, egy telesátorral. Rozgonyit is többen éltetik a borral. Ki az új tisztesség gőze miatt szédül, stündöklik, apai büszke örömétül. Csak Toldi nem eszik. Nem is iszik. Hallgat. Volt kunkapitánya hátul egy asztalnak. Jegyzet. Bizonytalan eredetű népszokás, hogy lakomákon azt ki az asztal végén ül, és rendesen élcek stréfák mestere vagy céltáblája, kunkapitánynak nevezik. Messziről az édes méregitalt nyelte, gyönyörű piroskán oda veszett lelke. Senki nem is látná aznap ugyan kedvét, meg se csippentené eger áldott nedvét, ha rögtön egy hírnek morolja nem szárnyal, hogy háború készül cseh király császárral. Ki tudja, ki mondja, titok ez még eddig? Lőkös daliái, gondolom én, sejtik. Benne van a légben, a lemenő napban, mely Prága felé most fetreng véres habban. Még ugyan a király ott valas a hölgyek, szótlan ivott Miklós, mint röge a földnek, de azok elmenvén felpattana, hajrá! S a nagy ezüst kannát fenékig felhajtá, cselekszik is aztán. Olyan ivást, táncot, reggelig, amilyent a világ nem látott. Padokat rombolva, cölöpöt felszedve, maga egy háború Toldi veszett kedve. Harmadik ének. Nagy parancsolatja cseh király császárnak, adaját kívánja jó Magyarországnak, és személylét látni ifjú Lajos királynak, Ilosvai. Másnap idejében oszladoz a vendég, paripát nyergelnek fiatal leventék, kocsihintón, orsós, födeles szekéren, kiki, módja, rangja, tiszti szerint mégyen. Rozgonyi hajnaltól sürög el és hátra, elreked, elfárad a hálálkodásba. Útravalót minden kocsihoz rendén ád, eledelt embernek, lónak, puha szénát. Lajos is felkelt a rövid álmú nappal, mely csak alig szunnyad, megint ébren talpal. Nagy út van előtte, meredek nagy hágó. A király álmát is gond veri el. Rágó. Nem azért, hogy a szenny rajta ne száradjon, attól ugyan nem fél, de hogy intést adjon. Oly példát, amiből messze megismerjék magyarok királyát, bántani, hogy merjék. Sátor előtt immár lovon és fegyverben kísérete ott áll, s lőkös hada szerben. Csak Toldi hiányzik, Dalia testőre, mert hazakéredzett, még otthon, előre. Fele útján, mondá, nagy falunak lészen, jegyzett. Ilosvai nyomán Bihar megyei, ma már nem létező helyiséget értettek alatt, amelyhez közel Told puszta ma is viseli nevét. Lásd Miskolci Károly akadémiai értekezését, kivonatosan budapesti szemle 1869. A nógrádiak Toldia más lehet. Az Mátyás korában élt. Jó öreg anyjához, engedje, benézzen, egy napra, ne többre. Lajos ezt nem bánta, hogy jó fiú, még jobb szívvel van iránta. Királylova is már
Ott áll vezetéken, rojtos takarója csülkét veri éppen. Ezüst liliommal tele írva sejme, üstöke gyémántja, struc lobogó pejhe. Lajosnak is aztán megnyílik a sátra, szemben Piroskával, Rozgonyi ott várta. Nehogy az indulás idejét tévesszék, búcsúzva, köszöntve útjára eresszék. De nem ül ám fel, hanem elébb fogta, piruló Piroskát maga karon fogta, s indult vele szépen befelé a háznak. Nincs idekin, úgymond, helye búcsúzásnak. Rozgonyi utánuk ballag, süvegelve, le is ült házában kegyes fejedelme, gazdáinak intvén maga mutat széket, nyájasan egy kissé velük elbeszélget. Ottan Rozgonyinak meg kell leígérni. Budára leányát fel fogja kísérni. Örömest ígérte, örömet elt benne. Nem tudja, hogy inkább temetőbe menne. De Lajos köszönve mond, az idő múlik, vissza lekísérték, le megint a lóig. Szép karcsú növését pattantja nyerekbe, s tűnt az egész kis had, maga vert fellegbe. Hát Miklós ez alatt merre vadult, hol volt? Kedve szakadtából mondom, ivott, tombolt, akkor egész éjjel, leveles színhontján, mint bús bika, olykor nagyokat sikkantván, demidőn halványabb lett reggel a fákja, szaporább a füstje, kevesebb a lángja. Toldinak is mindjárt lelohadt a kedve, hajnali szellőtől előbb fázni kezdte, azután szétnézett végalmai romján. Megutálta magát az éjj tivornyán. Bori ópajtásit odahagyá lopva, megy, zaboláz, nyergel, lóra magát dobja. Ide át van a komp, hanem a révészek alusznak, az is még mind tennapi részeg. Maga hát a kompot viszi által könnyen, csiga nélkül hajtá, hogy hamarabb menjen. Aztán neki indul tiszamentiséknak. Falu rajta sűrű, mint égen a csillag. Magyaros a neve, magyar, aki lakja. Nem írtotta még ki az Isten haragja. Nagy falu helysége nem ingyenest délen fekszik, hol a restnap legutóbb kell télen. Arrafelé Miklós fékét kanyarítja. Tudja már a pejkó, ha nem is tanítja. Szellő veri vissza sörényt a ménnek, jól esik ezt Toldi nehezült fejének, nem annyira bortól feje pedig tompa, mint a tegnapi nagy indulat elnyomta, csak a lehetetlent lehetne letetni, Piroska személyét egy percre feledni. Csak Lajos indulna hamar a táborral, vigasztalja magát, kimegy a borral? Hiszen el is szállott a borit algőzi. Roppant nagy egészség, nagy erő meggyőzi. Mégsem szabadulhat Rozgonyi lányától. Akármire gondol, az is ott megy hátul. Ha csak a déli báb szűz fátyol a lebben, már mintha Piroskát kivehetné ebben, mint mikor a fátyolt ő visszavetette. Ó, hogy a föld akkor el nem süllyesztette. Mérföldek azonban visszafelé futnak, tornyai kastélyi eleven faluknak, a falu jó népes, rajja pedig lépes, kicsiből, mint a mély, takarítni képes. Toldi lovát aznap pihenni se hagyta. Egyszer puha fűben féken megkapatta, s nosza megint, hajrá! Víz az inán csordul, mire a nap megszáll, nagy faluba fordul. Belelakott másszor öreg anyja Budán, de hazasóvárgott. Hazament azután. Nehogy elpusztuljon a vagyon és hajlék.
mihelyest György úrnak halomása hallék. Mert nem ad a Isten hosszú éltet annak. Juttat a fogára erdei vatkannak. Holló vájt a szemét, farkas evé máját. Jó anyja fogá fel kis anyátlan jányát. Hely, nem is álmodta a nemzetes asszony, hogy neki ez a nap éj örömet hozzon. Ablak előtt ül, de onnan keveset lát, mindössze az udvart, meg az apró marhát, mert úgy valahogy jó ősi ház kiszabva, úgy látta helyesnek, aki helyben hagyta, hogy sose bámuljon országba, világba, nézzen igaz bölcsként befelé, magába. Most az öregasszony lódobogást hallott, szívébe azonnal nagy öröm nyilallott. Jaj, Miklós, rebegé, s kiszaladt elébe. Nem leli a rostély nyitját hevenyébe. Szép Anikó meg már, György eladó lánya, mielőtt a sarkon befordul a bátyja, fut elébe, fut, kengyelibe pattan, s mint valamely ostor, csókja olyat csattan. Hagyta húgát Miklós játszani Pejkóval, s indult anyja elé, köszönő szép szóval. Megcsókolta előbb, halavány homlokán. Még föl se jutott a lépcső három fokán. Mikor aztán fenn volt, lehajolt hozzája. Amaz áldott kézre, odafort a szája. Édesanyja, szegény, kívül a ruháján csókolgatta fiát, szíve verő táján. Ekkor a nagyházba mentek együtt karon, mondani sem szükség, hogy lett lakodalom. Dehogy leli helyét Miklósnak az anyja. Cselédnek is áll most pince, kamra, konyha, Bence, a vén Bence-val a pincemester, belőle ki is tört, hogy arra nagyon szer. Úgy járt, ha borért ment, hogy ne kelljen várni, s úgy hoza, hogy kétszer sose kelljen járni. De maga korán sem iszik azért sokat, forgatva fejében apai gondokat. Iszik ő, mint szokta, búfeledés véget, vagy ha barátságból mutat emberséget. De mikor sejté, hogy semmibe sincs hiány enni vagy inni, már senki se kíván. Odaszólt fiának, egy buksi legénynek, Toldihoz ők ketten a házba menének. És elkezdi. Ha óta én tudom az eszem, kenyeremettől az öreg háztól eszem, rossz süheder voltam, kicsi, mint az öklöm, jut eszembe, Toldon szántottunk, hat ökrön, ostoros én voltam, mert apám az ekét, de minek kerítek ilyen nagy fenekét? Hely, micsoda termés lett abban a földben? Nem lát olyat ember mai szűk időkben. Még akkor a szegény apám uram is élt, csak ugyan Bencének hitták ő kigyelmét. Én is, mikor ez lett, látom a bolondok cifra nevet kapnak, Bence legyen, mondok. Nagy fiú, e hol van? Gyere, hé, közelebb! Szégyellőse kicsit, mint fiatal cseléd. Hely, nagy uram, tudja, jut még az eszébe, mikor együtt mentünk a király elébe. Sokkal ifjabb volt a fiamnál jelmed, de magasabb, mint ő. Jobban is megtermett. Hányszor is elmondtuk azelőtt, no ebből kelmedet értettük, ember lesz, ha megnől. Biztattam is. Álljon katonának, vagy mi. De az édesanyját nem akarta hagyni, pedig itt van, úgy van, megmondtam előre. Lám, no! Milyen embert csináltam belőle? Ezt a fiút sem tudom, mi a patvar lelte, katonának vágyik, vagy mi az ebb lelke. Azt hányja örökké, nem leszek én paraszt, nem én, apám uram, elszököm hamar azt. Itt van, nemzetes úr. Azért hoztam elő. Legyen hozzá kelmed, igaz gondviselő.
Apja helyett apja, vezető vezére. Isten is úgy áldja kegyelmedet érte. Elmosolyodék az együgyű beszéden, sánja veti Miklós a dolgot eszében. Elvigyél-e Bencét? Vagy jobb neki otthon az eke szarválnál? Sose kóborogjon? De Anikó Bencét egy asztalikéssel lovaggá üté már három kis ütéssel. Azután kitörvén hangos hahotában vonszolta magával a cselédszobába. Ott egy avas szekrény minden zege zugát felhányva előszett holmi viselt ruhát, melyeket a bátyja, miután kinőtte, régen elhajított már annak előtte. Anikó mindaddig limlomola közte, míg egy egész öltőt válogatott össze. Odadá Bencének ingyen, ajándékba, s bíztatta. Tanuljon bele mindjárt, még ma! Ez alatt aggódó szeme az anyának meglátta, hogy őről fia szívén bánat. Látta, hogy a jókedv csak aranyfüst, melyen által feketéllik gondja, nem egy helyen. Érezte is a bút, mint érzi előre a seb, ha zivatar készül az időre, vagy mint égi madár, mely pihenést nem lél. Ó, nincs igazmondóbb anya szívnél, szemnél. Vállán göndörödő fürtjét simogatja. Mi baja, mi lelte, kérdezi, faggatja. Minden szava színméz, édes fia, lelke, galambja, virága. Mi baja, mi lelte? Könnye is egy kérdés az elolvadt szemben. Csak szomorú hírt vár, hogy alácsöppenjen. Rezgő szava, képe, test odahajlása. Mind csupa szív, részvét, bizalom forrása. Ezt látva szívének ő se parancsolhat, és mint olyan érc, mely csak nehezen olvad, soká tartja magát, de ha olvad, ömlik, keserű érzésben toldi, elözönlik. Odaborul anyja szerető keblére. Hajtja fejét, élte kettős kút fejére. Könnyez is úgy tetszik, zokog is, mint gyermek. Már szégyene vagy nem, embernyi embernek. S kezdé panaszolni, a leánnyal hogy járt. Toldiné a könnyét letörölte mindjárt. Nem érzi hiába? Ezt az ilyen bajt, a ki hamar vagy régen, által esett rajta. S mondta, neheztelve, nosza, ne légy gyermek! Azt tudtam, az ember gondol veszedelmet, nem a világ egy jány, s van jány a világon. Terem az szebbnél szebb, mint rózsa az ágon. Toldi nem ezt várta. Hát baja csak semmi, szégyelte, hogy ilyen gyáva tudott lenni. Soha nekem, mondta, ha aranyból lesz is. Egy se, anyám, egy se. Elfeledem ezt is. Csak én megint egyszer csatába mehessek. Kardot kavarincsak, szálkópiát vessek. Ha majd körülöttem harc riadó bömböl, mint a tavalyi hó. Úgy kimegy eszemből. S mint az imankós ég, ha magát kisírta, szele is megfordult, felszakad egy tiszta. Toldi az anyjának mutat olyan képet, hanem éppen Bence az ifjú belépett. Kard veri a combját, vállát veri mente. Kinyalva pogányul, csupa kész levente. Megáll a keményen, mint egy mutatófa, s rövid habozással így eredett szóba. Vitézlő, nagy uram, szépen megkövetem, egy sisakos bajnok úgy látom, idegen, odalent a hágcsón, kigyelmedet várja, hogy vele megvíjon életre, halálra. Toldi legott sejté, hogyan a patvarba, felszökik, amint van, szalad a pitvarba,
Hát csak ugyanott egy szörnyű vasas vitéz vele a holdfényen viadalt állni kész. Látta ugyan Miklós, hogy övé a fegyver. Anikó, a húga hamiskodik ebben. Iszonyú láncsáját balja felő tartja, villog a jobbjában fényes, erős kardja. De azért a szemét összerántja vadul, felgyűri az ingét, karja kiszabadul, rohan üres kézzel, megszalad az ellen. Hármat lép, elesik a nehéz fegyverben. Úgy kell, ebben esett, kőszülötte jánya, kiált odafutván Toldiné, mert szánja fölemeli szépen, tízszer is megkérdve, nem fáj-e valahol könyöke vagy térde. Baj nincs, de van ebből sok tréfa, nevetség. Lesz mivel egymás közt eltöltni az estét. Anikó bátyját is tréfáiba vonta. Ez azonban titkolt nevetéssel mondta. Nagy pajkos ez a jány. Veszedelmet érez. Ugyananyám, miért nem is adod már férjhez? Vagy nem akadnék ki az egész sárréten, ki legalább egyszer megverje egy héten? Anikó bátyjára hamisan pillantott, felkapta az ágyról a pihenő lantot, busa szemöldökét ráncolva keményen, tiszta erős hangja, így csendüle, mélyen. A mi jányunk nem eladó, büszke, dacos, válogató, jobbra-balra pillogató, de a szíve színmutató, nem eladó. Szemenyájos szava édes, maga tetszős, bár negédes, rád tekinthet, mosolyoghat, de azért, hogy törbe foghadd, nagyon kétes. Hely, pünkösdi kis királyné, rózsa vagy-e, tulipáné? Rózsa vagyok, szúró tüske, tulipán szív nincs oly büszke, mint a jányé. Jár utána gazdag fösvény, nagy szerencse, fele köszvény, jár szegényes, az nem kényes, majd megeszi olyan éhes. Ott az ösvény, a deák ül könyve mellett. Úgy bötűzi a szerelmet. Lám az apród, ha nem ül is, százat szeret, könyvnek ül is. Odább kelhet. Özvegy ember, csak hitványbor. Ecet az, mi azután for. Minden zugban síró gyermek dajkát keres. Ne szerelmet, szegény jámbor. Hát te, páncél, párduc, mente, van-e benned jó levente? Jaj, ha volna, beszeretném. Ezer közt is szemen szedném, ha lehetne. Egy van ilyen, az egyetlen. Messzi tőlem, bár mellettem. Könnyű nézni, megölelni. De szeretni, párját lelni. Lehetetlen. Így ebben az elmúlt, így öreg éjfélig nyájasan az időt hamar elbeszélik, édesövei közt enyhül Toldi gondja, míg a rövid álom piroskához vonja, de korán a hajnal ébren leli másnap, búcsúzva Budára ered utazásnak, követi sok áldás, kíséri szerencse, utána poroszkál sárga lován Bence. Lajos ezen közben magyarok királya hazaért, s a márvány palotában hála, esteli megjöttét anyjának izente, fáradt volt, lefeküdt, magát kipihente, de reggel az anyja termeibe lépett, mond a piroskáról neki, nyájast, szépet, leírta előtte, mint egy írott képet, már alig is várja, hogy lássa Erzsébet. Hanem arról, ami a fiú szívét nyomta, semmit is anyjának a király nem mondta, sőt rejti pirulva maga önmagától, fátyollal eszében elleplezi hátul.
Az adót ellenben császár üzenetjét nem titkolja, se azt, hogy látta követjét. Látta gyalázattal, fogadta kevélyen. Mire a királyné megindul a mélyen. S te nyugszol, amíg ezt meg nem keserüli? Az én fiam e szót, Károly fia, tűri? Szemeidben villámharagot sem látok, ísértés, iszonyú, ó, átok, ó, átok! Miért nem siketül már Buda harci zajtól? Miért nem kacag a dob, trombita nem jajdul? Egy óra gyalázat, ha ki abban fetreng. Menj! Vissza se jöjj, míg hadizászlód nem leng. De csöndes erőben Lajos erre mondja. Hiszen ez szívemnek éj és nappali gondja. Stávozik anyjától, fiúi készcsókkal. Ki soká jár kell még, elharapott szókkal. Meg-meg is áll, bizony, padlóját döbbenti, még a szokott órát asszonya jelenti. Akkor imádkozva borul egy fülkébe, s egyszerre buzgóvá esik alá képe. Király pedig otthon beparancsolá most maga fődeákját, Küküllei Jánost. Erre levén a nagy levelestár bízva, hol az ország minden dolga le van írva. És mondta: se nappal ne nyugodj, sem éjjel, hányd az egész tárat nekem össze széjjel. Vajon-e szép ország, kiderül-e onnat, hogy adózat volna más birodalomnak? Erre csodálkozva János pap elámul. Felségede munkát rendeli tréfául, hiszen maga tudja, jobban akár nálam, holtig keresem bár, még úgy se találom. De Lajos nem tréfált, és komolyan szóla. Készíts nekem írást, bizonyosat róla, elejétől kezdvén a fizetés dolgát, amikor ez ország, vagy más, neki szolgált. Rendeli egyszer s mind parancsa kiméne, országa 24 legidősebb véne Budára begyűjjön egy bizonyos napra, tisztelve megőszült fiak, éltes apja. Olyan, ki magas főhivatalban forgott. Nemes is, méltó is, érti is a dolgot. Nádorval a tárnoka, vagy országbíró, vagy egyéb méltóság érdemivel bíró. János egész tárát teszi mindjárt tűvé. Könyveit, írásit, napokig betűzé. Sok vala, átok s bűn. Nem emészté még meg. Tanúi öröklött régi dicsőségnek. Olykor mosolyogva tola egyet félre. Egy-egy ének volt az. A ma hét vezérre. Bulcsú, Lehel, Taksony, riadó csatái, Béla, Dicső, László, magyarok királyi. Jegyzet: Dicső, Gejha, Gejza, Dicső. Mertem-e szabadságot venni versben, midőn prózaírók is gyanítják, hogy a Gejha nevében Dicső, Dicső lappang. Mikor aztán eljött az a bizonyos nap, mikor az írással készen leve a pap, mikor a 24 öreg is felgyűle, tanácsot az ország nagyjaival üle, királya követnek először is intett. Mondja el! A császár vele hogy bánt? Mit tett? Bertalan elmondá, kihagyva belőle Lajos anyját. Így volt meghagyva előre. És mintha sötét felhők gyülekeztek zordul, lassan elébb egyik vagy a másik mordul, azután a villám szeme itt-ott rebben, majd a tüzet,
dörgést szaporázzák többen. Egyszer összeszakad a nappal az éjjel, ég s föld, zagyva sötét a vakító fénnyel, szél harsog, eső zúg, s mind e kevert hangnak tetején a villám ördöge sikkangat. Úgy komoran gyűltek, bal hírszele hajtván, komoran csüggének Bertalan úr ajkán, moraj izgást támad, szembillog, az elme nem hiszi, és még vár. Több hihetetlenre, mikor aztán nincs több, egyszerre riadnak. Kitör a dű, felforr könnye gyalázatnak, csörög a kard, s villan, kiki mind felkölt, és bosszú, bosszú, harc, harc, víjog az üvöltés. Lajos a zajt csendre intette kezével, elkésve a rikkant még azután némely, megszégyelni magát az is, a szót félen harapva lehúzza, süti fejét mélyen. Akkor Lajos így szól. Híveim, én értem e zajból, mire kész haragotok, értem, de tanácsba gyűltünk, nem időtlen zajra. Olvasd, pap, az írást, hogy kiki meghallja. S inte küküllőnek keresztül a vállán, nagy hangon az olvas háta mögött állván. Mi, Lajos, így kezdé, magyarok királya, levelünk rendében, bizonyos tudtára adjuk egyetemben, ki te dolog illet, közel úgy, mint távol lakozóknak innet, bármi nemen, renden és kardba levőnek, valaki mostan él, s kik ezután jönnek, Károly cseh király és birodalmi császár, elbízva magát, hogy e hatalom rászállt, merészele minket alatta valónak mondani, és nevét említi adónak. Mi ezért? Elvégzők, hogy utána járunk. Felhányottuk egész leveles nagy tárunk, de sem ez az ország, sem régi királyi, soha nem voltak más fizető szolgái. Ellenben örökké nevezetes hírrel ragyog amaz ősünk, s híre eget ér fel, kinek ostora két birodalman zúgott. Adót neki önte, napkelet, napnyugat. Ennek örökségét, mikor elfoglalta a hét magyar, azt is mindenki uralta. Említsük-e Árpád fejedelmet, Zsoltot, Taksonyt, vagy Dicső? Fizettek-e Zsoldot? Sőt, érezte bizony két birodalomnak veséje hatalmát, vérbulcsú, botontnak. Hallotta remegve Lehel ádászkürtjét, s ontá lábaihoz aranyát, ezüstjét. Kérdje meg a császár, kik előtte régen ültek, Lajos Konrád, birodalmi széken. Maga Henrik, Otto, árnyéki felelnek, győzve is írtódzván nevére Lehelnek. De Szilaj erőszak idejét ám hagyjuk. Nem vala Istennél igaz áldozatjuk, hanem István. István, magyarok szent őse, nem volt-e hatalmas, maga ura őse? Hadaiban félték, s midőn köte békét, tisztelve keresték jobbja szövetségét, ahhoz áldott jobbét, mely koronát szerzett, s mely, mint birodalma,
rohadást nem szenved. Igaz ugyan, pártos napjain ahonnak kiveték a hálót, amelyet rég fonnak, de bevonák ismét idegen császárok. Gyalázat! Nem egyéb! Szálla bizony rájuk. Péter is az első megfizeté drágán, szeme tündér fényén, és élte világán. Salamon is, aki áróba vetette maga szép országát, lakola érette. Nem szolgált a magyar soha még hűbért is, ha csak egy kopját is, de csak egy fillért is. Királyait önnön hatalomból kente, mióta király lőn, amaz első szente. Én hol Károly atyánk esete nem régi. Csupa egy szóért majd megrendül a széki, maga ő sem kellett a pápa kezéből. De kellett. Szabadon. Magyarok szívéből. Mi tehát, így végzi, ennek igazára, hadd tudja meg a cseh, maga hit császára, s megtudja jelenben, vagy sok időt elve, körül a világnak minden fejedelme, adtuk Budavárat levelünk, 4 héttel pünkös napja után, királyi pecséttel, hogy az üdvösségtől 1000-en kezdendő, 347 vala az esztendő. Eképpen az írás magyarul, s deákul, megvala szép rendben, tanúbizonyságul, hogy Lajos a békét igazokért bontja. Helyes, helyes, úgy van! Kiki tűzzel mondja, ez nem elég, most az élő tanúk jönnek. Ritka jelensége a 24 főnek. Hattyú fehér haj mind, vagy letarolt üstök, kiket imádkozván meghitel egy püspök. Isten úgy segéljen, s vérnapodon fia előtt úgy támadjon melletted Mária, úgy szóljanak érted Isten minden szenti, magul magod, úgy ne szakadjon, s vesszen ki, Isten színét úgy lásd, föld úgy kinevessen, amaz örök pokol úgy el ne temessen, úgy szörnyű halállal lelked meg ne halljon, amint igazat szólsz nekem. Arról valljon. Így azután kérdést János tevésorra. Feleltek a rezgőszavú vének arra. De megerősíté hangját Kiki mostan, hogy az igazsághoz méltóbb legyen a hang. Tudja-e a tanú? Nem tudja. Nem. Egy se. Hogy a magyar lett von bárki hűbéresse. Tudja-e a tanú? Mint tudja bizonnyal, hogy semmi köze sincs a birodalommal. Erre megint 50 nemes úr felálla, ott a feszületre készhitet ajánla, üdvött kárhozatot fejékre vévén, hogy igazán esküdt ez a 24 vén. Minden bizonyságot írásba szerezték, azután szép rendel a tanácsot kezdték, komolyan és bölcsen végezve iránta, ahogy a tárgy, a hely, a személy kívánta. És abban maradtak, hogy oda fel Trencsénhez, mint közelebb a Morva határszélhez, vértanú Szent Lőrinc napra hadat járnak, ellene indulván cseh király császárnak. Ezzel odahagyva fejedelmök házát, hordják széjjel a hír dagadó kovászát, megkél az egész hon nagy haragos harccal, s vérben lemosandó nemzeti kudarccal.
Doldi is ört állván aznap ura mellett. Nagy vérges kelevény szívére szökellett, alig-alig folytát dühe kitörését, tömve, repet várként indulati rését. Győzte magát mégis, de mikor elmentek, fel a király elsőbb, és széjjel a rendek, Toldi nem állhatta, s követve királyát, megereszté a szós türelem zabláját. Megyek én, hadd menjek, nincsen maradásom. Éhezi a szemem, hogy csebet lásson, holtra tudom nézni, hadd legelem őket, hamar a zsengéjét, nekem az elsőket. Én fussak előre, csatázni, bitangra. Én legyek a vészkürt, a trombita hangja. Leszek én tűz, sáska, istennyila, hóhér. Követem felséged, a goromba szóér. Csöndesen a király megszólal. Miklós. És mint paripát, mely bokros, avagy csiklós, várta, hogy a vérhab teliét elfújja szünet után. Miklós, mondta neki újra. Toldi, nevét halván, nem tudja, mi végett. Parancsoljon uram felelé, felséged. Úgy csillapult vére lefelé azonban, mint az örök csepp hull nagy üres barlangban. Toldi fiam, kezdi a király harmadszor. Tudom én, ember vagy, ahol ember harcol. De ha egész harcot egyedül kén állnod, megtudnád-e, felej, védeni királyod? Miklós bizonyítál, száz élte, ha volna százszor a királyért, örömest meghalna. Nem a halált kérdem, az utolsó bérünk, mondja Lajos. Azzal ne siess, ráérünk. De ha teszem, volnánk nagy veszedelembe, csak te meg én, haddal körülállva, szembe, vagy lesbe kerülnénk, vagy rabul esném én, idegen országban, te szabadon lévén. Bíznál-e, fiam, hogy magad is kivágod, s kettőnk erejével menekül királyod, legalább még jöjjne, aki segélyt hozzon. Hallgatá egy kissé, s mond a lovag, bízom. Úgy hát legyen ez szó, mintha nem is élnél. Többet is erről majd hallani Trencsénynél. Addig, ha dolog kell, adok azt is. Nyergej, ott a Szilágy, a Nyír, Máramaros, Erdej. Szedj hadat, önkéntest, a király zsoldjába. Válassz a legények színébe, javába. Eregest falkánként Trencséni vidékre, magad is, Lőrinckor, oda jöhetsz végre. Toldi sisakhoz kap hirtelen e szóra, megvakarná fejét, ha nem acél volna. Szeretne bizony már csehet ölni, enni. De király parancsa, azaz, így kell lenni. Bíztatja különben fejedelme titka. Táplálja előre harci kaland, ritka. S legalább még felhajt hét vármegye népeit. Rozgonyi Piroskát elfeledi végképp. Negyedik ének. Meghiggyétek ti ezt, 11 királyok, agyatok barontom, aranykoronátok, uratokat, Lajost, ha nem szolgáljátok. Milosvai. Költözik az ország Trencsénhez azonban, virága vitéze útra kell, úton van. Megereszt minden vár, minden megye, város,
Bajnok a bokrétás, Csikai a csótáros, fogadó lett háza minden idős vénnek. Folyabar egész nap, a lakoma, ének. Csapat este reggel, a csapatot váltja, hírt hall, üzen tőlük, bíztatja, megállja. Költözik elvégre Lajos is Budáról. Hajnalban az udvar kapuja feltárul, nagy szekerek, hintók szakadatlan mennek, estve nem, éjfél, ha veti végét ennek. Bámul az egész nép, soha ennyi pompa. Indul koronázni, vagy lakodalomba? Soha így készület, málha, cseléd, ennyi. Hadba nem így szokott Lajos király menni. Aranyos hintónak se szeri, se száma. Húzza hat egy színló, ragyog a szerszáma, rakva olasz néppel merevül, bak, csatló, kocsist, olasz az is, hármat, ural, hat ló, minden kocsi élén, mint valamely dőre, gémlábú süheder, kengyelt fut előre, tarka harisnyás, báb, tetején nagy toll van, az inas. Magyartól kisetelnék olyan. Hát, vezetéklónak mély hossza lesétál. Szügyét veri cafran, szomját veri csótár. Liliomnak, strucnak vagyonottan bőve. Fogóba szorítva, vagy ezüsttel szőve. Némely ki se látszik fényes acélmesztül. Lánc szem takaróján sok ezer nap rezdül, mint a habon, melyet szél riogat hegynek. Két-három inas tesz szolgálatot egynek. Málhás szekerektől csörömpöl az utca, festve azon is mind a király nagy strucca, megrakva, ki tudja, ellenséggel, borral, többet alig visznek egy egész táborral. Hét ló van előre, kettő, kettő, három. Kocsis a gyeplőnél, kocsis minden páron, lerakó, felrakó, tengelye melintő. Tán kiabálni is kell oda, léhűtő. Maga Lajos király indul ebédtájon. Nem oly puha vitéz, hogy kocsiba szálljon, oldas arany pejjét lejtve kocogtatja, utána kevés, de ragyogó csapatja. Levelét némely nap megírta előre, viszi, gyors száguldó, viszi nyakra főre. Ravaszul ezt írta cseh király császárnak, sorai azóta Prága felé járnak. Jegyzet, a színlelést, amelyel Duradzó Károlyt hatalmába keríté, megmagyarázhatjuk magunknak, ha gondolóra veszik, hogy Lajosunkban is volt még egy csepp azok véréből, akik ellen, a nápolyiak ellen, atyának új hazájából jött. Szalai. Magyarország története. Vettem, édes bátya, nyájos üzeneted, melyel szeretetből szemeimre vetett, hogy noha szomszéd is, ifjabb is nálad, még látogatásra be se néztem nálad. Így mondá követem, igaz is megvallom, magam is egy kissé nehezen átallom, de a fiatal vér s fejedelmi gondok elegendő mentség. Egyebet nem mondok. Most hadaim vévén trencsin alatt szemre, látogatást tenni esik ott kezemre, közel a határszél, egy iramat Prága, ha szabad járásom lenne az országba. Küldj hit alatt erről levelet pecséttel. Nem megyek én haddal, csak udvari néppel, s ami ajándékot viszek, innen terhül, de fogadd, hogy senki hajszál a segörből. Melyet elolvasván háromszor is a cseh, soha el nem tudta gondolni, hogy értse, hogy valami forté azt érzi, gyanítja, de sehol nem leli, merre van a nyitja. Követi Lajosnak üzenetét, szebben adták volna elé? Nincs lehető ebben. Hisz azok
Itt is már pattogni merének, otthon dicsekedve még többet beszélnek. Bárbajon, úgy mondák, életre halálra kiállani készek bizonyos órára. Velem a császárral, vagy akit a rendek közül a képemben arra jelölendek. Vérrel az özvegyről e nevet lemossák. Addig is orcátlan, agyafúrt hazugság. Így! Hazakergettem! De Lajos ekképpen nem is írhat ám most, hanem ha féltében félni, lehet az is. De nem úgy mutatja, hallom is, írja is, hova gyűl csapatja. Kire gyűlne ottan? S én, ami csenépe van a cseh királynak, elküldtem elébe. De mi az? A főrend lágymelegen buzdul, és a birodalom csigalában mozdul. Ne talán csúffá tesz Lajos addig? Tartok. Heh, gyűlésbe, urak! Lássam, mit akartok! Mondta nagyot szökvén az utóbbi szóval, és miután Prágába a hét választóval már a fejedelmek bevalának gyűlve, rendeli, a tanács nyomon összeülne. Össze is ült. Három fejedelmi érsek. Vele négy választó. Ezt nevezem hétnek. 11 mindössze. Papi és világi. Ennyire a császár maga pótoláki. S kezdi sötét színben ecsetelni Károly, micsoda felhő kél a magyar határról. De nyilak felhője, kopiák villáma, csodaszilajvad nép szám nélküli száma. Ki se Istent nem néz, se emberi törvényt, csecsemőt anyjától kihasít, gyönyörként. Jusson eszetekbe! Attila és Dzsingis! Uraim, ha késtek, oda jutunk mink is. Nem lepte ijegység a többiek arcát, ismerve Lajosnak lovagias harcát, de felállott egy a rajnai választós monda. Uram, császár, a veszély borzasztó, de hogyan segítsünk mi, kiket elnyomnak, kik támaszi volnánk a birodalomnak? Legyünk fejedelmek, ne koronás árnyék! Úgy birodalmadra aranyidő vár még. Helyes! Azt akarjuk! Az egész rádörgés folytatja, nevükbe íme brandenburgi. Legyen, azt kívánjuk, a fejedelemség, mint maga a császár, sérthetetlen fenség. Pénzt verjen, zsidóbért, vámot, adót szedjen, pénzér szabadalmat, jogot ő engedjen, pöreit császárhoz föl ne vigye senki, s firól firaszáljon e hatalomrendi. Jó, jó, adok írást, Károly emígy szóla. Akar aranybullát, ha időm lesz róla. De most, riadalmán így szörnyű veszélynek, mi helye, mi sorja efféle beszédnek? Hadait fölségtek bizony inkább hozza, repülő parancsit küldje, hamar, ossza! Seregét indítsa, ne lovon, de szárnyon, hogy a birodalom gonoszul ne járjon. Fogadták is téltúl. Ekkor a levélnek alatta mi lappang, róla mit ítélnek, kérdezi a császár. Mi lesz foganatja, ha szabadjárást ő hitre megadja? Nagy kővala ez most, mely közibügdőle. Beszédik folyama ágra szakadt tőle, de kerülő úton összesimult egyben, hogy semmi veszélytől nincs félni ok ebben. Hát, ha meg is békül, már szinte könyörgi. Minek ide aztán hadainkat törni? Idézve jelent meg, felmarad ez róva.
Ő hoz ajándékot, mi vesszük adóba. No, az ajándékban sose láttam rosszat, szól Károly. Ami dús keveset nem hozhat, hagy jöjjön! Igyekszünk cselt hányni a cselnek, s miénk az erőszak, ha fölingerelnek. Alázatosan egy fejedelmi érsek monda: Uram császár, nehogy olyat értsek, hogyha magát foglyul kezeibe adja, felséged a hűbért vele megíratja. Nem, atyám, mond Károly, s hunyorogva intett. Eszembe se ötlik, ha te nem érinted, de köszönöm a szót. S ha egyéb nem használ, a többire nézve, úgy feloldoznál. Nem felel az érsek, szeme alig nyitva. Forgatja hüvelykét, mintha gombolítna. Immár a tanács is eloszlani készül, menet íszók esvén e mai végzésről. Adsz te hadat? Én nem, fönséges barátom, míg az aranybulla betűjét nem látom. Nincs is egyéb válasz az ilyen kérdésre. Én nem adok. Hát te? Én sem adok. Én se. Mire Lajos király odaért Trencsénhez, császár feleletjét már vette kezéhez, maga népe bátran jöhet-mehet írja, vendégül az édes öccse urát hívja. Mindjárt is a várban, mi helyest megszálla, titkos haditanács dülekezett nála, benső, bizodalmas nagyurak, vitézek, kiket a tollamra dicsekedve vészek. Nagy lacfiak, Endre, Mike, Mihál, István, kettő hédervári, Kont, a nádor ispán, s Lőrinc az idősebb, Nagy Garai, Bebék, István, György, s Druget, a legeleit tevék. Jő Lökös Bertalan Péterfi Tamással, Giléti, Szudár György ültenek egymással, Szécsi van egy, Miklós, Kanizsai Lőrinc. Te pedig, Jótoldi, a kilincset őrizd. Mondd a Lajos, már én, uraim, vitézek, Prágában a császár szeme közé nézek. Hívat, idéz, bosszant, csúffá akar tenni. Szégyen volna nekem oda el nem menni. Az urak rádörgék közül akarattal. Igen, uram! Prágát mi bevesszük haddal? Nem úgy, a király mond, hiszen az nem virtus. Miféle kalandnak terem ott a mirtus? Akkor előadta levelét, s a választ, meg hogy Prága alá sereget nem fáraszt. Valamíg császárral maga nem áll szemben, vér se foly, és meg lesz, vagyon oly hiszemben. Elszörnyedve mostan az urak legbátra, csak Toldi veté a kacagány bőrt hátra. Fölemelte öklét, s hármat előlépvén beleszólt. Mit? Féltek? Én leszek ott. Én. Toldi sem üzvén el az urak félelmét, jobban kifejezte Lajos egész tervét, hogy akar bemenni, micsoda pompával, társzekerek, hintók, inasok számával. Minden inas, csatlós, pecérje, lovásza, kocsi, szekérhajtó, igrice, solymásza, palotás, pohárnok, kamarás, asztalnok, lészen, olasz bőrben, egy-egy magyar bajnok. Málhát visz ajándékürügyén, roppantat. Gúny szót a királyra, hisz Prága sem mondhat, hogy üresen jár, mint valamely kóborgó. Kell sok edény, szekrény,
Göngyöleg és hordó. Ezeket, ha réven, ha eresztik vámon, császár ajándéka. Nem veszik a számon. Fegyver is, amennyi oda kell, bejuthat. Szerencse továbbá, jelöl aztán útat. Tetszős vala így már a fiataljának, ingerli vadíze a szilajtréfának, de aki idősebb, egyre fejét rázza, s Hédervári Lajost ekép zabolázza. Megkövetem szépen. Tudja-e felséged, hogy a cseh király hít vala, mint vendéget, s ha te alattomban így ellene törnél? Árulás ez, uram, a magyar embernél. Tudom, apám, szólt ő, szeme lángot vetve. Ne tanítson engem senki becsületre! Tudom azt, és többet! Követem meghozta, el akarnak fogni! Áruló a gazda! Ott leszek! Ám fogjon! Birkozom a csevel! Kardra, ha kell, mindig! De ha cselt sző, csellel! Tudom én! S magukkal etetem meg főztök! Koronázott kémem ül nekem ő köztük. Tapsol a rátoldi, az urak is többen, fejüket a vének lesüték féltükben, most látják, hova megy bizonyos veszélynek. De tanáccsal jobban ingerelni félnek. Daliáit kérik, jól megválogassa, maga toldi légyen a király inassa, soha szent személyét ne bocsássa tágon, felel érte mindez, mind a más világon. Csak ide kell bízni, ide rám kell hagyni, itt ez a nagy kővár. Én is leszek annyi, több leszek, a vár is, meg az őrség benne, mondt Toldi. A volna csuda, ha baj lenne. Ezután a névsort válogatták össze, ki legyen olasznak, hány legyen öltözve, ki meg a kíséret, ez is a javából, s micsoda mozgással segítsen a tábor. Ottan Apor Lacvit, mind az egész hadnak javalák, az Endrét, országos hadnagynak, s nevezé a király maga személyébe, utasításul én ezt szabva elébe. Két nap egérútat a királynak adjon, hogy Prága felé az jó messzi haladjon, aztán törjön bé egyenest Morvába. Azt nézze, mely úton legközelebb Prága. Így az egész tervet, de nem ennyi szóra, hajnal hasadtáig szedik ott apróra, hogy mint legyen, ez az, ha így, ha úgy üt ki, meglátjuk a sorján, minek írja mit ki. Teszik az indulást holnapi éjjelre, akkor a leventék gyűjjenek egy helyre, hol az olasz gúnyát kiki majd felölti, levelét azonban a király szétküldi. A budait, mondom, miszerint tudhassák a római pápa, s többi hatalmasság, hogy Lajos a békét milyen okért bontja, követ viszi széjjel, szóval is elmondja. Másnap egész estig a daliák lelkét, erejét, virgoncát szemen kiszemelték. Kész valamind rögtön, s alkonyodástájba öltözni begyűltek a nagy palotába. Nem esett ám könnyen olasz öltőt venni. Csat, pecek és fűző, kapocs, ajaj, mennyi! Ki elő, ki hátul, hányféle hasíték? A király szolgái végre kisegíték. Egymásra nevettek a bajnokok aztán, hol erre, hol arra ujjal mutogatván, maga Toldi, ám bár szíve zokog jajtól, nem óhatta magát egy szörnyű kacajtól. Végignézve magán, terem úgyse, mondja. Megijed az ember! Mesztelen a combja, se neszi, se hangja léptiben a nyomnak. Macskának való-e ruha, vagy asszonynak?
s összeüti sarkát, szál élire csattant, sarkantyú se csördült, harisnya se csattant, ne bomolj, kacagtak a többi vitézek. De még másnap is ám, ha Toldira néztek. Másnap ebédtájon Karpat hegyek ormát a falka elére, s látta zabos morvát, iszonyú hűhóval a szoroson mennek, mint málhavidői nagy fejedelemnek. Kocsis az ostorral pattogtat és kongat, ki elő, ki hátul csatorál, kúrjongat, mennek, elakadnak, összecsoportoznak, csupa rendetlenség, ami rendet hoznak. Mindez azért történt, hogy hallja meg a cseh, s király jövetelét, ha van őr, jelentse. Volt is ugyan voltám, sok is a dicsőség, ott várta Lajost már a tisztelet őrség, legalább négy annyi, mint a király népe. Telik a hintóknak utána, elébe, marad oldalvást is ragyogó láncsákkal, megelégedtek von fele barátsággal. Titkon a magyar most egymásra tekintget. Viselnek alul mind sodros acélinget. S fegyverre mi volna szekerekről kapni? Ennyitsenek ott helyt zöld fűbe harapni. Toldi, hogy a felség akaratját értse, odasúg, de az mond. Nem. A világ értse. Megtiltom a szót is. Nemhogy az íj harcot. Mutasson előttök kiki nyájas arcot. Így hát, azon egy nap haladának békén, keveset áld a cseh olaszos vendégén, látja, miha sincsen, csak udvari renyhe valami szorosan rájuk mit ügyelne. Kezdtek mutogatni, inteni távolról, Kocsis a szekérről, csevitéz a lóról, mint azt, ki a nyelvet nem érti. Való is. Mind olasz a csenek, még a magyar szó is. De kivált az olyan szekereket dongják, honnét kihasalnak borral tele dongák. Mert ez ital Károly csehegyein ritka. Termeszte idővel. Most még csupán itta. Jegyzett. Melnik táján negyedik Károly honosította meg a szőlőt. De azért a csehek, mi van abban, tudták, nyújtogatták is rá a nagy Ádám csutkát. A magyar ellenben rázta fejét, nem, nem, szomjukat ingerlé folytonosan, e nem, végre a királynál a magyar leventék, mit mivel a borral cseh bejelenték, jól van, igen, jól van, nem kell nekik adni, hanem egyet szépen velük ellopatni. Mindjárt is etetni. Mihelyest kifogtak? Álomra ledőlvén ügyesen hortyogtak. Az öreg hordóval a csehet ellesve, no hisz, elég is lesz nekik ez ma estve. Másnap is úgy történt, harmadikon szinte, s minden nap. Sose volt ilyen útjuk, mint e. Lajossal ez a had elmenne világra, hanem immár itt van tornyos, erős Prága. Őrség a kapuban váltakozik újjal, a régi dicsekszik, mutogat is újjal, s elmondja, kit úton útfélen találhat, mély drága dolog-e mostani szolgálat. Mint egy csillagos ég, Lajos ott beméne. Urai szolgái, sok hintaja, méne. Álommal ez a fény, pompa határos, csupa nyitott szem, száj, mind az egész város. Valahogy császárnak szép nagy palotája, oda szállt Prágában magyarok királya. Mivel maga Károly fent lakik a várban, szellős neki ott fenn, kellemesebb, nyárban. Parancsot a császár, s ada engedelmet fogadni Lajost úgy, mint nagy fejedelmet, hogy mi hadat nem hoz,
eleve is halván, s az ajándék hírét maga megsokalván. Mérföldnyire immár a harangok zúgtak, lobogó zászlók túl lombosok az útak, a prágai érsek szót szólva fogadja, a város, a céhek, a helyőrség nagyja, kiket illendően elfogadott, s mára szólít Lajos egy kis esti lakomára. Sürögnek azonnal tisztjei szakácsi, versengve a nappal, ragyogó bográcsi. Arany ezüstálak, evő-ívó szerszám. A társzekerekből nem száz, de ezer szám, s ínyre való minden drága készületnek a java. Burokból onnan kiszületnek. Kapuzárás elmúlt, börtön erős Prága. Benne Lajos király, mint egy kalickába. De azért vígan van, mire is gondolna? Mintha eszemiszom puha ember volna. Császárnak azonban ezt is bejelenték, mi belleli kedvét a fiatal vendég. Hogy ki van, és múlott prágai urakkal, s követét küldé rá izenő szavakkal. Hallja, megérté, hogy magyarok királya, mint már szófogadó fia és szolgája, helytállani jött a birodalmi széken, adaját is hozva, melyel adós régen. Idején, hát holnap, ha meglátogatja, császár a Hradcsinban kegyesen fogadja, mint hűbér fizető fejedelmet illik. Vagy Prága előtte soha meg nem nyílik. Míg a lakomán ezt a követ elmondta, Lajos fogadgyöngyét ajakába nyomta. Jól van, így áll hát rá, bort adjatok ennek, hisz nem azért jöttem, hogy meg ne jelenjek. Toldi a markába nyom egy aranykelyhet, nem bírta, nehéz volt, úgy tartani kellett, de azért meghúzta, tetszett a jámbornak, s brrr, mondá ki nevét magyarul a bornak. Jó, a követ elment, de nem is ment többcse, akkor egész éjjel haza onnan egy se. Magyarok a tisztes cseheket leitták, amint poharazva sarokba szoríták. Magok úgy ittak, hogy baja egynek sem lett, de azért mind részeg a csebarát mellett, ki józanon addig nevette kacagta a magyart, míg elnyúlt padon vagy alatta. Kívül is azonban furcsa dolog történt. Úgy volt kicsinálva, s úgy fordul a önként. Sorral a nagy hordók prágai piacon álltak szekerestül, mint ágyuk a harcon. Bámult a özönnép, szerencse, ha látták, legtöbbje bizony csak szomszédai hátát, de a mulatságra mégse panaszkodtak, azután egyenként hazaálmosodtak. Ám a vitéz Lőrend, aki kivált egyszer nyelvét belemártá, nem érte meg ezzel. Legelébb is jöttek a reggeli őrök. Atya fiát a bor kívánta belőlük. Mint legyek az édest virágot a lepkék, hessentve, riasztva, tömegesben lepték, spajtáskodva, kihogy, kacsintva, jelekkel, tudtuladák nyilván, hogy már bizom, e kell. Tette magát, adna az olasz, de nem mer, míg a palotából utasítást nem nyer. De nyomon beküldte némi követséget, s jött egy aranyos tiszt, csak hamar evégett. Magyarok királya, szól a magok nyelvén. Csevitész bajtársak, titeket kedvelvén, egy-egy öreg kupát adat egy személyre. Igyatok, hogy megjött, az egészségére. Nosza, sisakkal mind kupa helyen kéri, gyomra kívánságát a fejéhez méri, mint a feje, nem fél annyi csomó bortul, sőt,
kétszer is, aztán háromszor is fordul. Híre fut azonban, aki jöhet, jő is. Elküldi sisakját kapuálló őr is. A tisztje? Az alszik benne a palotában. Lehordva sarogján, hűs pinceszobákban. Majd Prága vitézlő céhei sem hagyják részüket, ők látván el az őrség nagyját. Ötvösök, így jártók, Varga, Szabó jőnek, s vaskos daliái a nehéz pörőnek. Ezeket a bajnok tűzi nevetségül. Szabó nem szabadul, mekegő hang nélkül, s kire ami csúfság volt a lovakkorban, hanem egy kis tréfa elcsúszik a borban. Késő éjszaka már nyúlt, kora reggellé, vastag sűrű fájtla, áttetsző lepellé, mikor elnémultak Prágában a gajdok, s fegyverre szökellett minden erős bajnok. Arcukat ingerlő hűs levegő hajtja, születik páncélon egek új harmatja, de belül izzó szén levegőt lehelnek, tüzel a szem, s magva dörömböz a mellnek. Mintha reked zúgból hegyi pára följön, ködöszlopa végig hentereg a völgyön, nyoma sincs, zaja sincs, csak az árnya mélyed teszi éjszakábbá, hogy elmegy az éjjet. Nyomulnak előre a magyarok csendben, fekete foltonként, katonás zárt rendben, amerre vakabb és néptelen az utca, vezet egy-egy falkát, jártas kalauzza. Legelébb a városkapuit elállják, hol az őrállókat mind fekve találják. Kötözik a lábát és kezeit össze, noha részegség már jobban lekötözte. Ébren, ha vagy egyet dűlöngeni lelnek, veszik azt is közzé, meredő fegyvernek. Száját tömi foszlány és józan ijegység, s elhajtják, hogy az őrt őrzet alá vessék. Mintha akna készül, lobbantani várat, s földben a tolvaj tűz hinte gyökérszálat, aztán csend áll bé, iszonyú még roppan, ki veszni fog, nem fél, ki öl, azt fél jobban. Magyarok húzódván kiki a tetthelyre, folytott pihegéssel úgy várnak a jelre, oly tréfa ez, ami ha sikerül, játék. De ha nem, vérontó, eleven mészárszék. Ott nagy riadásra jó Prága fölébred, bősz harci kiáltás veri föl a népet, recsegő részkürt hang, ropogása dobnak, mit falai százszor ide-oda dobnak. Ablak alatt száguld a csata vadménye, ütközik a szembe láncsa futófénye. Jaj a hallófülnek, jaj a látószemnek, oda vagyunk, végünk, végem a mindennek. Futkos az őrült nép egyénkben ijedten. Nem ember az ember, mikor öltözetlen. Javait, féltőjét utcára kihordja, önnön akadályát cipeli, mint hangya. Összecsap, óriássá, ez az egyenkinti rémület és a bajt arányba tekinti. Dagad a hír, kapu oda van, nincs mentség, sehol egy védőkar, özön az ellenség. Sokasítja számát a magyar is önként. Itt terem, ott terem, futosó menykőként. Gyalogot megsarkal, hadonász gereje, hogy az ijegységet táplálja, növelje. Rabol is. A hurcolt formit letakarja, de a vérontást csak ígéri, mutatja. Hanem a hír jajgat más, távoli vészről. Pusztára legyilkolt egy-egy városrészről. Kegyelem zászlót tűz minden ilyet asszony, lepedőt vagy avroszt fut, hogy kiakasszon. Egy ruhaszárító most az egész Prága, szedi a nép össze, ami féltő drága. Hősei ébredvén mámorosan búnak,
teszi magát némely nyomorék s bárgyúnak, ki parasztgúnyát vesz, ki tépi magáról, ami vitézember díszít, vagy elárul. Nem jut a hírmondó e felől a várba, s oly távol esik, hogy nem hat oda lárma. De Lajos mond bölcsen. Nagy ideje mennünk, pünkösdi királyság, e mi győzedelmünk. Ha kiózanodnak félelem és borbul, bizony egész Prága szembe reánk fordul, mihelyst eszmél, hogy seregünk maroknyi, addig kell a dolgot magyarosan fogni. Míg szóla, felugrott szök sárga lovára, nyusztos aranymentés kíséret utána, bélelve a dolmány szemezett páncéllal, cifrahüvelyt tömve dömöki acéllal. Jótold is adja tollas buzogányát, királynak viszi, mint inas írományát, göngyöli a furkót redves kutya bőrbe. Öklömnyi viaszak csüngvén ki belőle. Hát látják, miután a kapuhoz értek, zárva maradt. Nincs kulcs. Lakatja temérdek. Feszíti belülről vasheveders szálfa. Nagy kalapú szeggel hozzá kalapálva. Toldi leszáll, nézi. Hadd emelintem meg. Alászegi vállát egyik szelemennek. Ropog a kő, a vas, roppan az ő csontja. Nagy fallal a sarkát, a kaput leontja. Lajos az őrségnek meghagyta kimenve, senkit se bocsásson aznap, se ki, se be. Mégis elillant egy valamely csatornán, vagy falból kiszögelt kövek érdes ormán. És mikor a császári palotába mentek, föl a márvány lépcsőn a király és rendek, ott fúrakodott a kísértett inába, s hajtja csehül egyre. Práha, azaz Prága. Ejnye korán jő ez, Lajos így aggódik. Fejünkre kell a vész, ha ez befúródik. Én tudom, a tábort hadaim szétverték, hanem erről Károly hírt nehezen nyert még. Uraszavát Toldi hallá figyelemmel, s úgy simítja csehet puha pergamennel, hogy csak lekalimpált a lépcső aljába. Utaütei rögtön. Benne rekedt Prága. Odalent nem tudják császári vitézek mi baja. Egyik mond, leesett a részeg. Más hittel ajánlja szava bizonyságát. Azt mondta, bevették a magyarok Prágát. Tetszik ez állítás csupa képtelennek. Döfölik, hogy szóljon. Sose szól a lemeg. Van zavar és patvar. Bejelentsék, vagy ne? Azután elküldtek nézni, mi van benne. Botját urameget Hűtoldi szorítja. Dugzad a fejében nagy tollú barétja. Halántékiba vér tolul, amint mennek. A kezdetesem jó, vége mi lesz ennek? Három szoba tömve fényes alabárddal. Sikátoron a közt verekednek által, s mikor elhaladtak, össze magát zárja, mint csónak után a vizek omló árja. Bent is, folyosóin a nagy palotának, fegyveres őrállók környös körül állnak. Közepett a császár ül aranyos székben, mint egy öreg isten, mintha csak az égben. Feje fölött nap, hold, sok csecsemő angyal kirakva kivarva gyémánttal, aranyjal, két oldalon a 10 koronás főkrendbe. Maga nem szól, csak néz. Nézi Lajost. Szembe. Keményen Lajos azt neki visszanézi. Térdet fejet nem hajt, sem ő se vitézi. Magyarok királya áll, mereven s hallgat. Toldi susok hátul. Vágjuk ki magunkat. Sarkát az urának nyomkodja szünetlen. Serked ez a vér is belőle kegyetlen. Lajos egy szó nélkül azt is bizonyálja. Néz mereven, s hallgat.
magyarok királya. Miklós azt hiszi fél, megijedt fegyvertül, pedig a kockáját várja, hogyan perdül. Csillaga fordultát bizalommal várja. Szerencse! Ma pillancs a merész királyra. Császár is elunván farkas szemet nézni, mondta, eredj hírnök, közelebb idézni. Mi dolog ez? Kérdjed, hogy szó se jön ajkán, s nem járul előnkbe, térdet, fejet hajtván. Fennszóval a hírnök harsogta beszédét, meg sem hallja bizony cseh király cselédét, szemével a császárt nézik keményebben, de ajakáról hang egy is el nem lebben. Kezdte a nagy császár zavarodni dolgán, s mondta. Lajos király, birodalmi szolgám, lép közelebb, s hódolj, mint kötelességed. Azután foglalhatsz oldalomon széket. Nem szól Lajos, csak áll. Egyszerre azonban hátul az őrség közt morai izgalom van, mint haladó hullám, reng bárgya, sisakja, végre kifejlődik a tolongás magva. Egy harcfi a léltan, lepve csomóvérrel, császárja elérogy, nem annyira térdel, s jajt nyögve magából, és hányva keresztet, heves unszolásra így szólani kezdett. Oda egész tábor! Oda egész ország, hadaink elfogták, leölék, szétszórták. Hajnal előtt, tegnap beütött Morvába, mi csatát nem álltunk. Nagy erő, hiába. Sokat az ellenség had a hányt fegyverre, sokat a várrablók, hogy az Isten verje. Jön a magyar, dúl, foszt, özön az, temérdek. Csuda, ha már eddig Prágába nem értek. Tüstént az ijegység rémképe alászáll, maga is hol zöldül, hol sárgul a császár. Még fel sem mocsúdik, hát íme már most a Prága elestével szalad egy jó posta. Vége a 10. kazetta első sávjának. Elfordítja fejét, hátra nyög és jajdul, emeli a hírnek két tenyerét, pajzsul. Kardját a magyarság verdesi csörtetve, maga Lajos büszkén így áll vele szembe. Értsem okát, császár, hogy mire hívattál, messzi országomból ide fárasztottál. Itt vagyok, azt kérdem, te felej most rája, hozzon adót másszor, magyarok királya! Nyájasan a császár fordul a vendéghez. Fiam, egy tréfáért a tréfa elég lesz. Vagy ha harag, szintes lángját haragodnak, csillapist bosszúját mérges magyaroknak. Atyafi hűségem, itt a kezem, fogadd! És íme barátul minden királyokat, városimat kíméld, ne is ellenkezzünk, örökös békét mi hit alatt szerezzünk. Magam ezt oly módon írásba teendem. A fiakkal Isten nem áldana engem,
Ha leánykám felnő, s tetszik feleségül, rád, morva, Csehország szálljon örökségül. Szinte kezét nyújtál Lajos is juházva, de Toldi sörényét haragosan rázza. Nincs szája ízére az ilyen békesség, hogy a királyokkal vér nélkül megessék. Nosza, előrántá buzogányát rájuk. Meghiggyétek ti ezt, 11 királyok, uratokat Lajost úgy ne szolgáljátok, agyatokba rontom aranykoronátok. Erre mosolygó váll Lajos ajkát vonja. No, öreg! Csinyán! Olyan ez, ki mondja, s megteszi, amit mond vele, mind se bírunk. Jobb, ha kötést minden gyorsan aláírunk. Hamar a szerződés, békekötés meglett, azután virágtól hangos minden szeglet Lajos ajándékit tornázba hozatja, mivel önként már most és szívesen adja. Ott három egész nap, három egész éjjel múlatoz a többi koronás személlyel Lajos eszét, szívét csodálva csodálják, becsülik öreggé magyarok királyát. Negyedik hajnalra lóra kap és indul, vígan kocogahat Prága kapuin túl, kiki önnöntettét elmondva, mi része illeszti örömmel a közös egészbe. E prágai dolgot keresett hiába. Nem íratta bizony császár krónikába, nem kérkedik ezzel a cseh, sem a német. Csak rám neki álltsa, nem igaz történet. Jegyzet. Históriailag annyi áll, hogy Lajosnak anyja megsértése miatt csak ugyan volt ízetlensége Károly császárral, s előhada már Morvában pusztított is, hanem ez jóval későbben, 1362 történt. Az örökösödési szerződésnek, habár nem ír népmesei alakban, szintén van némi történeti nyoma. Károly ugyanis az ausztriai hercegeket, ezek ismét elsősorban Lajosunkat, másodszorban Károlyt tették volna tartományaik örökösévé, magtalan kihalás esetére. De hirdeti ám az aranyajkú monda, Lajos etett tét is koszorúba fonta, melyet ha valaki puszta szómra kétel, könyvbe is megírta Ilosvai Péter. Lajos útközben már valahol megszállott, sőt, azelőtt is, míg a lakoma állott, bajnokit elkezdé szólítni be rendre, s kit-kit ajándékkal lepni meg érdemre. Hűtoldi szalontát adományul kapta, nagy írha levélen, pecsét is alatta, s aranyos betűkkel Nikolaus Toldi. A deákját így kell magyarul gondolni, hogy lévén ez a vár, magva szakadt jószág, 58 telek is vele járandóság, Lajos azt egészen Hűtoldinak írja, mind maradékostul örökösen bírja. Földjét, levegőit, síkjait és halmát, erdeit és rétjét, vizeit és malmát, halászó, vadászó, madarászó helyét soha e birtokban bolygatni nem erjék. De Toldi örült is, nem is örült ennek. Búsan aláhorgat feje, amint mennek, lova minden léptén szomorúan bólint. Senki se szól hozzá, senkit meg nem szólít. Mint teher, a lónak rázni magát hagyja. Nagy teher is ő most, meg az ő bánatja. Egyedül bandúkol, külön az út szélen, s maradoz, mint holt víz, fürge folyam szélen. Mint fájdalma, eláll tűzbe hozott tagnak, de ha megpihen rá, kétszeres önszaggat,
vagy mint ha ki búját öli este borban, az veri fel másnap keserű mámorban. Úgy valamost toldi, enyhült szíve lelke, még harci kalandja izgatta, tüzelte, de hogy ezt a kedvét egy álma elmosta, kétszeresen fájdul, Piroska. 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 Ez az édes átkos. Mindenfele éj van, ez az egyvilágos. Ott lehet a hírnév, cserkoszorúk lombja. Rázza fejét, Toldi, de ha nem ő fonja, ott ez az élet, s rá örök üdvességül másik is azt mondja, de ha nála nékül, minden egyéb úton lelke gyötrelembe apad el, mint elvész patak a fövenybe. Ó, folyna el lélek, rohanna magától, csak büszke becsület ne állana gátul. Piroska lelkével bizony összefolyna, csak adott szó, s álharc szemérme ne volna. Noha könnyelműen adott szava tarnak, noha dévaj csinje a daliás karnak, mindegy, lehetetlen, veséibe véső, fájdalom. Ezt mondja. De ha késő, késő. Így észre se venné rendre, hogy elhagyták. A sereghajtók is már szinte haladták. A legénye Bence közülük nem szólna, felnéz. Kacagástól nincs, ami megóvja. Furcsa jelenség volt, sárga lován Bence, Bencén málhacsomó, akar egy petrence, nagy lepedő holmi lapítálóra, látszott is az ember, meg nem is alóla. Terhe alatt Bence mosolyogva izzad, fogait mutatja, mindet a harmincat. Jó dolog ám a harc, még messze kiáltja. Keres ott az ember, nemzetes úr, látja? Lerakod, most mindjárt, Toldi riad. Szállj le! Megveszem! Ezt halván Bence sóhajt. Ájj! De mit vala tenni? Leraká a gyepre a holmit, az árát fanyologva zsebre. Vala ez négy vánkos, egy ócska derékaj. Lóvakaró, szingomb egy összemarékkal, vasaló, bőrlámpás, fövényóra, balta. Prága piacán ezt a hősfi rabolta. Most jövevény útas szedi majd fel mindet. Vissza Reá Bence hiába tekinget, paripája véknyát érinti a bajnok, s vígabban ereszti utána a rajnak. S nagy faluba vidám képzelete vonta, oda már nincs messze újvára, Szalonta. Ismeri bástyáit, kapuit és tornyát, vércse után sokszor mászta hegyes ormát, s megriad a kürt szóda fenn, úgy tetszik, a dobogó hídat elébe eresztik, fönn meg az erkélyen hű asszonya várja. Piroska, Piroska, fészkenülő párja. Elég is így fűzi magában nekem a hazáért harcolni hazátlan. Eleget saslódtam becsületért eddig, hol két láncsa feszült, az enyém volt egyik. Lám az oroszlánnak van hová megtérhet. Vár szelidebb nőstény réti csikasz férget. S én... A dicsőségben egyedül, mint fénix, páratlan elégiek. Ember vagyok én is. Így Toldi szünetlen győzte magát okkal, de bizony kevésre ment volna az okkal.
A szerelmi tündér csalogató képzet nem hordana egyre neki bűvös mézet. Száll oda, száll vissza, borítja piroskát, lepi bokrosan, mint raja virágos fát, hordván neki azt a sok gyönyörűséges szívbeli jót, melynek fullánkja is édes. Arra nem is gondol, kétségbe se hozza, hogy a leány őtet ne szeretné vissza. Érzi magát büszkén, tudja, parancsolhat. Nap az ő szerelme, mire az süt, olvad. Érzi piroskát is, szerelme zamatját, mint a virág önként fakadó illatját. Egy szót vele nem szólt, látni alig látta, de azért egyszer sem jut eszébe, hát ha, csak ne legyen késő, s nem lehet az mégsem. Hazaérve tüstént, Rozgonyihoz mégyen megkéri piroskát, többi az ő gondja, mint a sejemmogár, szerelembe fonja. Azután lábához borul a királynak, lesz annyi kegyelme prágai útjának, az egész bajvívást dönteti dugába. Mit neki Tarlőrinc? Szégyelje a gyáva! Ligetes erdőben, kanyarogván hegynek, így öleli képét, am az édes egynek, derül borul arca, napos árnyas színnel, derül borul pajzsán a csefejes címer. Egyszerre sikoltás támad az erdőben, lát asszonyi köntöst hamar eltűnőben, paripának rengő dobogását hallja, s évesen a nőnek szakad egy-egy jajja. Megállj! Riad a hős, s nem várva megállt át sarkantyút a lónak és oldalirányt ád, amerre sikoltás, mind dobogás hallik, mint sólyom. Az erdőn utána nyilallik, elő-elő tűnik, a lovagot látja, akadöz a bokron női személy fájtla, ki alélva fekszik keresztül a nyergen, s bágyadozó hangja el-elhal a berken. Becsületért Pejkó magatör, mondatlan. Bár hegyi zordhágón gyors lába szokatlan, fut a leányrabló, néz hátra, előre, hátra halálára, elül egy tarkőle, tarkő tetején áll hegyi rablóvára, félszeme a morva, fél a csehatárra, kapuján befordul, s mielőtt betennék, utána berabban a hívatlan vendég. Kopja vele nincsen, jó kardja sem éri, gyalog a lépcsőn fel, mind űzve kíséri, vágná is utána szüntelen akardot, de hogy a lányt éri, az ölében tartott. Szobáról szobára menekül a rabló, toldi alatt egyszer megsüllyed a padló. Nagy tompa ütéssel zúzza magát mélybe, borul neki a nap világtalan éjbe.